szövegek mondani, hiszen tudjuk jól, hogy egy ilyen különleges sorozat harmadik állomásához érkeztünk. Nimród királytól a Szent Koronáig tart az íve ennek az előadás sorozatnak, és most a harmadik alkalommal ismét Szántai Lajos lesz az előadónk, a vendégünk, és a téma, amihez most elérkeztünk a mai napon, az Attila király küldetése, Attila király öröksége, az első magyar király, magyarok legelső királya, az Zrínyi Miklós fogalmaz, tehát róla lesz majd szó. A szokásos menetrendet tervezzük, ugye, hogy tartunk fél nyolckor, körülbelül fél nyolc magasságában egy kis szünetet, és akkor utána, egy pihentető szünet után folytatjuk majd a második résszel. Lipovics Tamás és a Klimavati Group jóvoltából köszönjük nekik, megint van ugye berendezve egy ilyen kis kávé és ásványvíz, vízes kis büfé, tehát a szünet föl lehet frissülni. Úgyhogy mi van még fontos információ, azt hiszem, hogy semmi egyéb telefonjainkat kérjük, hogy halkítsuk le, és hát a maszkviselési szabályokat azt pedig igyekezzünk betartani. És akkor megkérem Lajos, hogy látjunk bele a mai alkalomba. Igen, gondolom, hogy mindenki megkapta a programot, tehát jövő héten szünetet fogunk tartani, tehát lesz egy hét szünet, és majd utána folytatódik, ezt majd lehet, hogy végén is még megerősítésképp elmondom. Nagyon nagy szeretettel köszöntök én is mindenkit, én is igyekszek rendkívül röviden. Mindent megteszek annak érdekében, hogy akkor legyen egy szünet valamikor. Fél nyolc tájékkal. Az előadás második felében lesz majd a vetített rész, tehát a képes kronikának a miniatúrái. Az első részben egy ismerkedés, tulajdonképpen ki volt Attila király, milyen ember volt. Tehát megpróbáljuk egy kicsit az eszmeiségen belül egy ilyen életközeli szintre hozni az ő alakját, személyét, uralkodói nagyságát. Ráadásul az a helyzet, hogy van is kortárs beszámoló, ami meglehetősen hitelesnek tűnik. Az más kérdés, hogy az eredeti műszokás szerint nem maradt meg. Csak töredékeiben Priscos rétor, bizánci császár követeként Attila király udvarában jár. Hát Gárdonyi Géza Láthatatlan ember című regénye, ez gyakorlatilag ezt a követjárást, ezt Zéta vonatkozásában szinte fő vonulattá teszi abban a regényben. Az viszont, hogy egy bizánci követség az hogyan találkozik abban az időben Attila királlyal, az egy külön kérdés. De egy biztos, nem olyan szinten mutatkozik meg Attila király, és nem olyan módon, ahogy általában mondjuk az ember úgy elgondolná, vagy elvárná, hogy ismerve a bizánci hivalkodó diplomáciát, ennek megfelelően nyilván az ember Attila királyról is azt gondolná, hogy akkor hasonló módon, hasonló pompával fogja fogadni a követeket. Hát nem egészen ez történik. És ami megtörténik, az tulajdonképpen örök időkre érvényes és nagyon tanulságos. Az más kérdés, hogy Attila király fiainak esetében különféle nevekkel találkozunk. Tehát a leghíresebb mindenki számára Csaba királyfi. És nagyon érdekes az, hogy kortárs forrásokban általában így az ő fiának nevével nem találkozunk. Tehát úgy tűnik, ezt a hivatalos kutatástörténet is állítja, hogy Attila legkisebb fia úgymond írnák, ez az erényeknek egyfajta hangalati megfelelője, ő lenne azonos Csaba királyfival. És itt már lehet érzékelni azt, hogy van egy hazai történet, és ugyanakkor pedig van egy olyan történet, ami tőlünk északra, nyugatra, keletre, délre meglehetős alapossággal ismert, de nem mindig ugyanazok a nevek fognak előkerülni. A magyar mitikus mondai vagy krónikás történelemben mondom érzékeljük azt, hogy még Aladárnak sem jut különlegesen nagy szerep,
Attila királynak, Rüdiger hercegnőtől származó fia, hát akivel Csaba királyfi Attila halála után a nagy összetűzéseit megvívta, majd kénytelen volt a Kárpát-medencét, Pannoniát elhagyni, és mozgósítani az ázsiai őshazában lévő magyarokat, hogy jöjjenek vissza, és Attila király örökségét foglalják vissza. Na most, Priscus Rétor, és hát több társával, én most nevekkel nem akarok itt senkit terhelni, hát gyakorlatilag tényleg mindenkinek tudom ajánlani Gárdonyi Géza Láthatatlan ember című művét, mert egyrészt nagyon olvasmányos, könnyen olvasható, és pont azokat az arányokat őrzi meg a történelmi regény vonatkozásában, ahol a történelem is hiteles, és tulajdonképpen az elképzelt történet is hiteles. Ezt általában történetírók, ezt az arányosságot nem nagyon szokták érzékelni. Tehát ha valaki történelmi regénnyel foglalkozik, akkor az nem árt tudni, hogy kötelezi a regényírót a hitelesség. Ha éppen valamit ki akar találni, találjon ki oda-haza. Mondja el a feleségének, barátjának, gyerekeinek, mindenki megköszöni, üdvözöljük, de ez egy teljesen más terület. Na minden esetre tehát a bizánci császár követsége megérkezik Attila király udvarába. És hát elmondja Priscus Rétor, legalábbis a töredékekből, ami tőle megmaradt, ez derül ki, hogy ez egy pompázatos, fényes Attila király udvara, tehát a hun főurak azok aranyszövésű öltözetekben, drágaköves boglárokban, tehát szinte fejedelmi rangban jelentek meg. Tehát minden úszott, ahogy ma fogalmaznánk, a pompázatban, a méltóságban, a gazdagságban, a dicsőségben. És itt jön egy léptékváltás. Tehát a trón általában nem véletlenül szokott magasabban lenni. Nem azért, hogy egy uralkodó hivalkodjon, hanem azért, mert egy kicsit magasabbról érdemes szemlélni azt az életet, nem eltávolítva magunktól, és nem túl magasról, mert akkor nagyon messziről a pont az apró lényeg nem fog kiderülni. Tehát Attila egy ilyen több lépcsős dobogó alakzatú trónon ül. Ezt kerevetnek is mondják, de egyszerűbb dobogó alakú trónusként azonosítani. Két oldalt pedig a fiai foglalnak helyet, és Priscus Rétornak feltűnik, hogy hát a fiai azért már benne vannak az ifjúság, hogy úgy mondjam, korában, tehát nem lehet azt mondani, hogy gyermekek, nem lehet azt mondani, hogy túl fiatalok. Minden esetre erejük telejében vannak, de szemlesítve ülnek Attila lábainál. És itt már lehet érzékelni, hogy hát itt egy egészen más típusú uralkodói rend mutatkozik meg, szakrális uralok formának egy olyan ágazata, ahol az uralkodó olyan erőket képvisel, és ezt jegyezzük meg, tehát maga az uralkodó úgymond mágikus erőket képes képviselni. És a fiai nem azért nem néznek rá, félreértés elkerülése véget, mert nem mernek apjukra ránézni, mert tegnap már három rovott pálcát tört el rajtuk, és amúgy is túl szigorú. A tiszteleten túl egy erő is megmutatkozik. És akik ehhez az erőhöz közel vannak, azoknak nem biztos, hogy mindig túl közel kell ehhez kerülni. Tehát a napba érdemes belenézni, de csak akkor, hogyha történetesen, mondjuk napszálta van, napfelkelte van, akkor is csak rövid ideig, tehát delelő napfényében nem érdemes belenézni. Mert az ember nem bírja, és ráadásul a látása is, hogy úgy mondjam, megjárhatja. Emlékezzünk vissza arra, már ha erre vissza lehet így emlékezni, Petőfi Sándor hát minden vonatkozásban egy ilyen garabonciás elevenséget képviselt. Ennek megvan a hátul ütője, ami úgy szól, hogy nekem nem mondja meg senki. Tehát ez Petőfi Sándor ifjú korára is jellemző volt, hát más kérdés az, hogy 1849-ig mással, mint ifjú korával nem tudunk számolni. Minden esetre volt egy napfogyatkozás. És mondták neki, hogy
hát azért csak úgy nézzen bele a napba, ilyen kormozott üvegen keresztül, mert a látása az súlyosan károsodhat. Na de Petőfinek ilyet mondani. Egy láng lelkű költőnek, akinek sas lelke van, szárnyal a fény felé, és farkas szemet néz naponta a világossággal. Hát ilyen elképzelhetetlen. Minden esetre a bal szemére majdnem megvakult, hogy érthető legyen. Tehát ezt csak azért hozom elő, hogy érzékeljük azt, bár más összefüggésben, hogy a Attila fiai ott ülnek Attila lábánál, és nem néznek rá, ez egyfelől tényleg a tiszteletnek is a jele, ez vitathatatlan dolog, de van egy másfajta következtetési lehetőség is. Közel vannak hozzá. Nagyon közel vannak hozzá. A többiek azok hát végeredményben valamennyivel távolabbról szemlélik az eseményeket. És gondolom tudjuk az emberi tekintetnek, hát ma már ezek teljesen kivesztek, mert ha történetesen ma születik egy gyerek, szegény még kisebb újik édesanyjának a biztonságot adó csodálatos belső világából, már filmre veszik, már fényképezik. Gyakorlatilag ma már egy gyerek, nem is tudom, hogy milyen körülmények közepette nő föl, még a legrendesebb családokban is. Na most ehhez képest a Kárpát-medencén belül, gondolom tudjuk, még mindig vannak archaikusan értelmezhető települések. És mi ennek a lényege? Egy gyereket általában, hogy 9. hónapig vagy 1 éves koráig, hát gyakorlatilag még a közelebbi családtagoknak sem mutattak meg. Ezt az érdemes végiggondolni. Nem, hogy éjjel-nappal, mintha egy celeb lenne, állandóan minden mozdulatát kamerával felvenni. Ez egy betegség. Minden esetre természeti népek, emlékezzünk vissza, akkor először találkoztak fotográfusokkal, hát egyrészt nem engedték, miért? Mert mondván, hogy elveszi a lelket. Tehát valami olyan beavatkozás történik az emberségen belül, amit mi már nem érzékelünk, de ha tudnánk azt, hogy már mi mindent nem érzékelünk, és közben arra gondolunk, hogy mi vagyunk a legérzékenyebb élőlények a Földön, hát megdöbbennénk, ha egyszerűen láthatnánk, hogy eltompultunk. Tehát finomabb dolgokat már egyszerűen nem érzékelünk. Például mi az, hogy lélek? És a léleknek mire van szüksége? És ugyanakkor pedig gondolom, tudjuk, például egy olyan gyermekre, aki tényleg pár hónappal korábban született, ha történetesen a nagyapja vagy nagyanyja akarta megnézni. És köztudattan a nagyszülők egyikének nagyon éles, nagyon szigorú volt a tekintete. Akkor mi történt? Hát nem nagyon engedték. Miért? Ezt nevezik szemmel verésnek. Tehát ez azt jelenti, hogy nem tudjuk elképzelni, hogy tekintettel, szemmel, hogy meg lehet embert fogni és babonázni. Mert éjjel-nappal óriás plakátokról ránk egyfolytában szemezve néznek. És bámulunk vissza, ahogy mondani szokták, bálám szamaraként, és jól esik nekünk, hogy minden honnan néznek bennünket. Na most egy biztos, amíg egy gyermek úgymond nem erősödött meg, hát viszonylag hosszú ideig tart még egy gyermek, úgymond két lábra áll és megerősödik az életben, tehát gondoskodásra, szüleire, nagyszüleire van rámutalva. Ezerféle, ha úgy mondanak, tabu vette körbe, hogy mit lehet és mit nem lehet. Na most egy biztos Attila királynak a tekintetéről, és azért gondolom érzékeljük, mégiscsak van hát minimum, több mint 1500 éves távolság tőle. Azért ez másfél ezer esztendő. De érdekes módon bizonyos krónikákban, forrásokban úgymond megmaradt, megint a hideg dermesztő téli időket érjük, vagy nem tudom ki, hogy éli meg, és hirtelen nem tudtam, hogy vetközés vagy öltözés az, amit látok, inkább öltözésnek, öltözködésnek eltűnik. Tehát visszatérve, érdekes módon Aquilea ostrománál mesélik el, és Mátyás királyról hasonló történetek hiteles beszámolók tanúskodnak.
egy hajós romot, egy várat, akkor saját maga, legfeljebb egy embert vett maga mellé, vagy két ember, de ő maga járta körbe a várat, hogy hol lehetnek azok a gyengébb pontok, amelyeket érdemes kihasználni. Minden esetre Attila király szépen Aquile a ostroma közben, áruhában, vagy egyszerű vitézi külsőben, hogy járja végig Attila falait a fal tövében. Nyilvánvaló módon, hogy a védők közül többen rárontanak. De Attilánál olyan komolyabb fegyverzet nem volt. És portás beszámolók állnak rendelkezésünkre, ezt Olá Miklós esztergomi érsek majd a Mohácsi csata után Attiláról című szóló művében meg is örökíti, hogy pusztán attól a tekintettől, villámló tekintettől, ami Attila szeméből árad, ezek a kitámadó védők úgy szaladtak vissza a várba, hát nyilván a többiek számára ez egy gúnyos mosoly, számukra meg egy megszégyenülés volt, hogy anélkül, hogy harcba bocsátkoztak volna, így megfutottak. És mit mondtak? Mert minthogyha a tekintete villámokat szórt volna. Tehát erre szokták azt mondani, vannak olyan emberek, ha történetesen bemennek valahova, teljesen egyszerű, közönséges halandóként, mégis minden tekintet abban a pillanatban oda irányul. Szóval vannak emberek, bemeltünk máshova, kutya nem figyel oda. Tehát van egy ilyen fajta emberi jelenlét, hogy úgy vonzza a figyelmet magához, ugyanakkor pedig hát van egy kisugárzás is. És ez a kisugárzás, hát ha belülről irányítod, akkor nyilvánvaló módon, amikor hirtelen egy erőnek ki kell csapni, akkor nem a fékentartás keretében fog megjelenni. Csak azért jelzem, hogy érzékeljük, hogy Attila lábai elé telepedni, ez körülbelül olyan, mintha a Merkur bolygótól egy kicsit beljebb mennénk a nap irányába, a naphoz legközelebb a Merkur bolygó kering, és gondolom tudjuk, hogy amelyik arculatát a nap felé fordítja, hát ott gyakorlatilag nem is tudjuk, hogy hány fok hőség lehet, vagy meleg lehet. Tehát az irdatlan hőmérsékletek vannak. Na most ezt Priscos Rétor tulajdonképpen érzékeli. És érzékel még valamit, egy óriási meglepetés. Hát ha ők mind követek, hát ilyenkor nyilván nem az úti ruhájukba mennek el. A találkozóra, tehát átöltöznek legtíszesebb, legpompásabb, bizánci császári udvar fényéhez illő viseletben jelennek meg, ráadásul a hun főurak is Attila király udvarához illő fényes, dicsőséges, aranytól, drága kövektől hemzsegő viseletben mutatkoznak. Na most ehhez képest Attila hogy jelent meg? Hát mire gondol az ember? Hát nyilván, hogyha egy hun főuron mondjuk van 15 boglár vagy drága kő, akkor Attilán 35 van. Semmi ékesség nincs rajta, pusztán a tisztaságával tűnt ki. Tiszta, egyszerű fehér ruhában ült a trónon. De olyan tisztaság sugárzott, hogy Priscos Rétor, és azért gondolom tudjuk, minden időben, még ma is egyébként, hát egy követ járás, valaki elmegy egy másik ország fogadóihoz, hogy őt fogadják, az elnézést, de egy kis szaglászással is jár, hogy mi a háttérben a helyzet. Ezt nevezik háttérdiplomáciának, információszerzésnek, hát rosszabb megfogalmazással akár a kémkedésig is elmehet. Tehát nyilvánvaló módon a bizánci követség tagjai árgó szemekkel figyeltek mindent, miért? Mert ekkor még nincsenek műholdak, nincsenek titkos hangfelvételi lehetőségek, tehát mindent meg kell figyelni, és mi az, amit keresni kell? Nagyon egyszerű. A gyengeséget, a gyenge pontot. Hol lehet megfogni a világurát? Hol lehet Attilát úgy elkapni? Mivel lehetne megcsapolni például? Vagy ajándékok révén mivel lehetne az ő erejét egy kicsit úgy eltompítani? Tehát mi a gyengéje? Most pekhők volt, mert Attilának gyengéje nem nagyon volt. Már most jelzem, a nők se abba a kategóriába tartoztak, hogy az ő gyengeségét képviselhették volna.
Tehát itt már Priscus Rétor kezdett zavarba jönni. Hát tulajdonképpen mi az, amit mondhat? Majd oda-haza, mondjuk Markianus császárnak. Tehát egyáltalán mi az, amit ilyenkor Uti Pontiaszként hazavihet, és jelentheti, hogy hát azért láttuk, hogy egy arcizma megrendült akkor, amikor ezek a mondatok, vagy az az esemény ott megtörtént és bekövetkezett. S ráadásul belépnek a lantosok, és hát nyilván a nagy hőstettekről hősi énekeket hazai nyelven énekelnek. És mi történt? Hát az öreg vitézeknek könyv szökött a szemükbe, az ifjak pedig, akik még nem voltak csatatéren, de már nagyon vágyakoztak arra, hogy a képességeiket megmutassák, az arcuk kipirult, felhevültek és lelkesedtek. Attila arca közben milyen volt? Rezzenéstelen. És csak azért kell jeleznem, mert hát mindannyian tudjuk, hogy egy olyan pároson belül, ahol Attila az aktív életvitel útját képviseli, Buda a testvére pedig a kontemplatív elmélyedő életvitel útját képviseli, hát Attilától egy ilyen szobor nyugalom, hát így hétköznapi megközelítés szintjén nem biztos, hogy feltételezhető lenne. Hát egy hadvezér, egy világkirály mutatja az érzelmeit, mutatja az erejét, mutatja a nagyságát. Attila, mintha, ahogy mondani szokták, mély meditációban ült volna a trónon, mintha nem is ott lett volna. Utána pedig beérkezik egy Zerkon nevezetű udvari bolond. Érdekes módon Attila nem nagyon kedvelte ezt a szórakoztató műfajt, de tekintettel testvérére, Budára, hát aki addigra már meghalt, hát a Buda kedvenc udvari mulattatóját, bolondját, és ezért királyok mellett gondolom tudjuk, nem is olyan furcsa dolgám, hogy van egy ember, akire nem vonatkoznak törvények és szabályok. Hát ma sem ártana egy-két vezető társaságában egy ilyen megmondó ember találni. Mondok egy egyszerű példát, engem mindig mosolyra fakaszt, de tényleg megtörtént. Tehát, hogy milyen ez a státusz. Ugyan a mondai hagyomány, néphagyomány őrizte meg, és nem első Attilára vonatkozik, hanem ezer évvel. Ezer évre rá, második Attila. Ki volt második Attila? Mátyás király. És ez inkább anekdóta, de tulajdonképpen sok mindent kifejez. Egyszer az ő, hogy úgy mondjam, ilyen típusú embere éppen besétált a palota udvarába, Mátyás király az erkélyről lenéz, és azt mondja, hogy hé, bolond, hát ide bolondok nem jöhetnek föl. Felnéz a bolondunk, és mit mond? Hát akkor te hogy jutottál oda? Na most, hogy érthető legyen, szóval meg kell találni azt a hangnemet, ahol ha valaki kap egy ilyen értesítést, például, hogy te hogy jutottál oda, akkor nem bosszuló hadjárat fordul meg a fején, hanem elkezd nevetni. Ugye meg kell mindenki tényleg, hát erről van szó. Tehát egy kicsit ez olyan merkúri hivatás. Tehát nagyon kell ismerni a szavakat, a lélektan, és van egy érdekes jelenség, ezt mindenki tudja, a királyok elé tükröt tartottak. És senki más nem tudta volna ezt a tükröt úgy eléjük tenni. Tehát ez azt jelenti, hogy végül is majdnem minden uralkodó értesült a saját gyengeségeiről, butaságairól, hívságairól, rossz döntéseiről, mert abban a pillanatban nem a napi sajtóból tudta meg, hanem hát jelezték neki, hogy azért ezt nem úgy kellett volna. No, de hát visszatérve, bejön a Budától megörökölt udvari borong, Zerkonnak hívják. És egy érdekes, hogy úgy mondjam, jelenet történik, ugyanis Zerkon mindenféle nyelven. Na most ez megint figyelmeztet valamire. Tehát Attila király udvara milyen volt? Gondoljunk Szent István törvényeire. Vagyis intelmeire pontosan. Szent Imréhez a fiához.
szózatként ható internek egyik pontjában felhangzik az, amit állandóan nemzet ellen fordítanak éjjel-nappal. Ott szól az a kiragadott félmondat, ami nem az országra vonatkozik, hanem az udvarra vonatkozik. Mert az egynyelvű, egyszokású királyi udvar az gyönge és esendő. És ezt jegyezzük meg. Ha egy király nem tudja, hogy mi történik a szomszédos országokban, elnézést, király az? Hát egy király az nem egy tanyasi pásztorember. Egy királynak országa van, és népe van, és nemzete van, és hazája. És általában az országoknak van szomszédjük. És általában, igen gyakran előfordul, hogy egyik ország megtámadja a másik országot. Nos, királytól elvárni állandóan azt, mert ez a hazai történetírás és a történelem szoktatásnak az egyik ilyen torszülöttje, hogy még magyar királytól valamilyen ilyen befelé forduló, azt, amit itt van, arról nem tudomást vevő, magatartás mintát követelünk meg. Na most ilyen soha a világtörténelemben nem létezett. Egy gyors kérdés. Dzsingisz Kánról melyik mongol mondja el akár mai napon, hogy Dzsingisz Kán behívta az idegeneket? Szent Istvánról naponta ezt halljuk. Behívta az idegeneket. És ha történetesen, nem akarok most élesen fogalmazni. Tehát gondoljuk végig, hogy ez mit jelent Dzsingisz Kán esetében. Dzsingisz Kán udvara, és gondolom sejtjük, elég keleten volt. Elég keleti volt. Elég sok ősi pogány mongol szokást őrizhetett. Hát nyilvánvalóan mondom. És akkor nézzük meg, hogy kik foglaltak helyet abban az udvarban, csak vallási szinten. Kezdjük a legbizarabbal ebből a megközelítésből, zsidó vallás. Keresztény vallásnak különféle ágazatai. Tehát a nesztoriánus éppen úgy ott volt, mint a római keresztény, akár a bizánci, akár a római vonatkozásában, de voltak ott manikeisták is, voltak ott ariánusok is, voltak taoisták, voltak konfucianisták, voltak buddhisták, voltak muszlimok, akkor mi az, hogy egynyelvű és egyszokású? Ki merte volna azt mondani akkor, hogy Dzsingisz Kán behívta az idegeneket? Na most milyen volt egy egyiptomi fáraó udvara, mondjuk második Ramszesz idején? Hát jó, mert Hetita hercegnő volt a felesége. Na, szokjunk hozzá, egy uralkodó, az egy más szintet képvisel. Ott tudni kell, hogy hány nép él a környezetben, vagy a távolban. És tulajdonképpen minden nép képviseletének jó esetben az udvarban van a helye. Mert ha történetesen Szent István németet akkor látott volna először, amikor 1030-ban, Szent Imre halála előtti évben megtámadják Német-Római Birodalom, érdekes módon erről úgy nem beszélnek, megtámadják a keresztény Magyarországot. Nos, Szent István úgy pofozta szét ezt a társaságot, hogy a határokat az Enz folyótól messze nyugatra helyezte ki, Bajorországot el is foglalta. Megint kérdés, hány honfitársunk értesül ezekről a történelmi eseményekről? Ha nem élik bele az augusztus 20-ai műsorba, gondolom tudjuk. Mert 30 évvel korábban Szent István művelt nyugat-európai, európéiek keresztények, persze az Európai Uniót Brüsszelben ő szavára hozták létre, most ez ironikus megjegyzés volt, és akkor így el van intézve a dolog. Na most miért hozom ezt elő? Mert egy király esetében, és mi ezt nem tudjuk, de ha valaki magyarként külföldre megy, emlékezzünk csak vissza. Mi az első, amit egy külföldiben érzékel? Nem az, hogy őt Kovács Józsefnek hívják, hanem magyar. Mert egy személyben mindenki az adott nép tulajdonságait is megidézi.
és egy király emberek feletti uralkodik, ugyanak. De ne a mai értelembe vett uralkodói rendre gondoljunk. Tehát tudni kell, hogy mi történik a világban, és népeket ismerni kell. Mert nagyon rosszul jár minden uralkodó a történelemben, amikor egy népet akkor ismer meg, amikor már a külvárosokat gyűjtogatják fel. Nem tudok stratégiát ellene felállítani, hogyha nem ismerem alapvető módon, hogy milyen tulajdonságok jellemzők rá. Na minden esetre tehát jön Zerkon, hogy érthető legyen, és Hunul, most nem árulunk itt külön gyékényen dolgokat, de ez magyar jelent. Aztán görög nyelve, latinul, és különféle ismeretlen nyelveken, de úgy, hogy percenként váltja a mondatokat, mert pillanatok alatt egy másik nyelvre tér át. Na most kérdés, hogy én, aki ott ülök, és azt hallom, hogy ez az Zerkon már 10 perce mindenféle nyelven mondja a poénokat, nyelvi leleményeket, de én nem beszélem azokat a nyelveket. Akkor tudok rajta nevetni, vagy nem tudok? Hát valószínűleg nem nagyon. Legfeljebb akkor látom mindenki nevet, és akkor nehogy lemaradjak a nyelvismereti ranglistán, én is úgy csinálok, mintha érteném a dolgokat. Nyelvi poénok vannak, tehát ma ezt így mondanám. Mindenki dől a nevetéstől. De úgy nevetnek, hogy a könnyük is folyik. Attila ott fent a kerevet magasságában, dobogó csúcsán, egy arcizma nem rendül meg. És képzeljük el, nyugodt méltósággal, újra mondom, ha nem is abban a térben lenne, ahol ezek az események történnek. És Priscus Rétort ez már nagyon bosszantja. Tehát ez mit jelent? Nem látjuk sírni. Nem látjuk nevetni. Egy érzelem, ami arról tanúskodna, hogy esetleg valamit meg tudunk fogni. Ez lehet egyébként egy indulatos érzelem. Mert az is nagyon jó jelzés az, hogy jelzi a királynak, hát ez a király pillanatok alatt übegurul például. Hát nem kérdés, hogy idegesíteni. És addig fogják idegesíteni a nemzetközi diplomáciák szintjén, még elveszíti a fonalat. De Attilán semmi érzelem nem mutatkozik meg. És ekkor nyílik az ajtó. Belép egy kisfiú. Ez a kisfiú, hogy milyen ruhában, piros ruhában, legyen most piros ruhában. Belép, és emlékezzünk a nagyobb fiak, rá sem mernek nézni Attilán. Tehát szemlesítve ülnek Attila lábánál. Ez a kisfiú pedig mit csinál? Hát a világ legtermészetesebb dolga, jövök a papához. Jövök az apukámhoz, már elnézést, hogy így fogalmazok. Tehát hirtelen történik valami. És hogy ez megtörtént, hát ezt már mintha tudunk róla, ezt Priscus Rétornak köszönhetjük. Mert hogyha ezt nem ő írja le, akkor nagy valószínűség szerint mondák világába utalják és hiteltelenítik az egész eseményt. De mi történik? Bejön ez a kisfiú. Senkivel nem foglalkozik. Oda megy Attilához. Attila gyöngéden magához öleli, megsimogatja az arcát és könny szalad a szemébe. Na most mondom, érzékeljük. Nem csak Priscus Rétor kérdezte volna meg, hát mi történt itt? Ki ez a gyerek? Attila meg hirtelen hogy viselkedik, miért viselkedik így? Hirtelen az utolérhetetlen, elérhetetlen, majdnem láthatatlan, gyémánt áttetszőségű bálványból, hogy lesz érzelmes ember? Ráadásul nagyon érzelmes. Könny szökik a szemébe. Ez azt jelenti, hogy bizonyos távolságról annak a könynek az arcán végig kellett szaladnia. Miért? Mert hiába van jó szemem, hát most éppen bepárásodott, ez önmagában még nem biztos, hogy észlelhetővé tenni ezt a drámai lelki változást. És jön az újabb meglepetés. És képzeljük el, hogy Attila országával ellenséges viszont ápoló ország
magas rangú diplomácia testülete tartózkodik az udvarban. Tehát ez mit jelent? Akármit nem mondunk nekik. Elnézést, hadi állapot van kettőnk között. Nem fogunk fecsegni. És megkérdezi a mellette lévő hun főúrtól, aztán ezt már szokták azonosítani, hogy ez csát lehetett, vagy más valaki lehetett. Nem is ez a lényeg, hogy ki volt. Hanem megint egy döbbenetes fordulat, ami más országok esetében a legnagyobb hadititoknak, a legnagyobb titoknak számítanak, amiről soha senkinek nem szabadna beszélni, főleg akkor, újra jelzem, hogy ellenséges ország követsége. Tehát mi történik? Mint hogyha barátok lennének. Azt mondja a hun főúr, hogy hát a helyzet a következő. A jövendő mondók, a jósok, tártosok megjövendőlték Attilának, hogy halála után a birodalma szét fog hullani. Szét fog hullani. Na most innentől kezdve képzeljünk egy bizánci császárt. Megvárjuk, míg meghal. Tulajdonképpen fél lábon. Ha 50 évig kell fél lábon állni, akkor is tulajdonképpen diadalittas mámorban fogja megvárni Attila halálát, nem kötözködik, nem indít hadjáratot, mert várja azt az erőléti pillanatot, amikor lesújthat. És a következőt mondja Priscus rétornak ez az ember, viszont a jövendőlés úgy szól, hogy legkisebb fia, na ez Csaba királyfi, a birodalmát, az országát a régi fénybe vissza fogja állítani. És ezt a fiút, hát ez egy gyerek, ezt Attila különleges módon szereti. Na most itt a szeretetre oda kell figyelni. Nyilván a többi fiát is ugyanígy szereti. Erről mi ad a tanúbizonyságot? Könyv szökik a szemébe. Na most az az ember, akitől az fél világ retteg, akinek lábánál a fiai lehunják, lesütik a szemüket és nem mernek apjukra nézni, akinek az arcizma nem rezdül meg, az egy szívhez szóló pillanatban elkezd könnyezni. És úgy tűnik, legalábbis számomra, hogy ez a történet, vagy ez a megtörtént esemény, hogy Attila emberségéről eléggé hitelesen van. Tehát ez az alap, amit mondjuk Attiláról úgy mindenki számára ismerté kellene tenni, persze nem ilyen körülményes mondatok keretében, hanem hogy érezzük, hogy mit jelent az, hogy szeretet. És hogy ez a szeretet viszont milyen erőből árad. Eleve egy hatalmas megtisztaságból. Ugyanis egy drága kő, egy arany, aranyszögésű kell még, hát ezek önmagukban is tiszták. Azt gondolom nem kell magyarázni. Hát egy gyöngy, vagy egy drága kő, hát mindig a drága köveknek a tisztasága játsza a főszerepet. És képzeljük el, hogy Attila rendkívül egyszerű ruhában ül a trónon. Ez a ruha fehér, és amikor egy Priscus rétor leírja, hogy ilyen tisztaságot, ilyen tisztát, ő soha sehol nem lát. Tehát itt már azért érezhető módon kezd valami Attila személye körül megmutatkozni, és miközben mindenki a nagy Szent Miklósi kincs aranyedényeihez méltó arany kancsókból, tálakból itták az italt, ették az ételt, Attilának miben szolgálták fel azt a rendkívül egyszerű, egyfogásból álló ételt. Fakupa és fatányér. Na most erre megint úgy az ember elhallgat. Hogy akkor ki lehetett Attila király? És azt gondolom, tudjuk, hát erről Papp Gábor részletesen beszokott számolni, hogy eleve, ha fához kötődik valami, azért mégiscsak kevesen tudják, hogy a keleti hagyományokban a fa az egyik elemnek a jelzője, megnevezése. Igen ám, de a fát nem találjuk meg a négy elem között, tehát nem föld, nem víz, nem levegő, nem tűz, hanem a fa, az élő fa, az ötödik elem, vagyis a quintaesszencia.
Tehát végeredményben miből táplálkozik? Hát az élet ősforrásából táplálkozik. Abból az élet erőből, ami minden elemi minőség szintjén az életet biztosítani tudja, mert a levegőt lélegezzük be, tehát van benne élet, mert különben, ha nem lenne élet benne, akkor nem élnénk. Gondoljuk végig, hogy levegő nélkül milyen kevés időre jutna az életünk. Tűz. Nem csak pusztítás tüze létezik, hanem a testnek a tüze. Hát kihűl a testünk. Hát aki hallott, annak érdekes módon honnan tudjuk, hogy meghalt. Hát kihűlt a teste. Ez a tűzelem. Aztán a víz, hát az életvíz, ezt nem is kell külön hangsúlyozni. A föld, amely az egész életet a földi körülmények közepette megszüli és lehetővé teszi, hogy itt a naprendszeren belül, a bolygórendszeren belül, a Földön hihetetlenül változatos élet, évmilliárdokon keresztül meg tud mutatkozni. Na most, ami élteti, az az ötödik elem, aminek fa a megnevezése és jelölője. És ezután áttérünk nem is annyira a hétköznapi történelemnek a szintjére, mert gondolom tudjuk, minél hétköznapi történészi szinten akarja valaki Attila király korát megközelíteni, annál könnyebben téved. És nem azért, mert rossz szándék vezeti, hanem hogyan lehet ezt szépen megfogalmazni, tehát a fától az erdő, erdőtől a fa nem nagyon fog látszani. És ezért van az, hogy minél inkább hiteles történelmi forrásokra akar valaki hagyatkozni, nem pedig a mondákban bujdosó spagában fogalmazásával élve világkirályra, akkor nem fogod tulajdonképpen senkit megtalálni. Hát nézzük meg, ahány történész, onnantól kezdve Attilának annyi felmenője. Jönnek a hunfejedelmi nevek, amik nagyon jók és nagyon valóságosak, csak egyszer csak úgy eltűnik Attila. Már nem is ő a főkirály. Már Roga a főkirály, vagy más lesz a főkirály. Ő csak pár évig lesz. Szóval egyszerűen szépen lassan úgy tűnik el. És végeredményben, ha én megnézném azokat a történelmi forrásokat, hát amikre mi is hivatkozunk itt éjjel-nappal, de gondolom, lehet sejteni, az a fajta nagyság, az, hogy valaki mitől lesz az Atlanti óceán partjától, a Csendes óceán partjáig, a világ ura. Hát ezekből a hányelveti forrásokból nem nagyon szokott kiderülni. Ugyanakkor pedig mindenki tudja, mert ez is általában meg szokott jelenni, hogy mennyi népet fogott össze. Hát az oszmán birodalom is sok népet fogott össze. Habsburg birodalom is sok népet fogott össze. Julius Cézár is sok népet fogott össze. Hát gondoljuk végig, itt Szombathely nem messze, Szabárnya. Hát szír légiók voltak itt. Tehát a római haderőben. Megint csak úgy járunk, mint a török haderőben, hogy egyszer csak megkérdezi valaki, na de ki itt a török tulajdonképpen? Hogy vannak ezek a dolgok? Jó volt az anatóliai hadtest. Tehát nem rajzolódik ki egy eszmeiség, hogy Attila király milyen szándékkal akarta a népeket összegyűjteni, egybe tartani. Most a nagy világuniók idején és tombolások idején már lehet sejteni, hogy nem ilyen jövőt álmodott Attila az emberiségnek. Mert gondolom tudjuk, hát ezek a fajta uniók, amelyeknek végeredményben már a középkorban, hogyha csak a legrövidebb távolságot futjuk be, már megvannak az előzményei. Kereskedelmi alapokon nyugvó birodalmat épített ki a mongol birodalom. Ezt kínai történészek, mongol történészek elmondják, általában büszkén mondják el, és viszont felmerül egy kérdés. Miért kellene erne büszkének lenni, hogy a sejem, a Sejem úton 36 óra leforgása alatt eljut a földközi tenger partjára, mondjuk ordoszi térségekből. Hát ezért senki ne építsen birodalmat. Hogy érthető legyen? Milyen volt az oszmán birodalom? Hát
Még filmekben, regényekben, még valaki oda megy, még ma sem lehet letagadni azt, hogy milyen elementáris igénnyel próbálnak minden szinten kereskedni. Csak az a helyzet, hogy nekik ez fekszik. És azt kell mondani, hogy bizonyos keretek között nagyon jól áll nekik. És ezt lehet nagyon tisztességesen csinálni. Na de az embernek a földi életen lévő élet célja és élet értelme, az érezzük remélem, messze nem ebben fog megmutatkozni. Amerikai Egyesült Államok, Unió, Európai Unió, előtte Szovjet Unió. Most nagyon szeretnének egy Afrikai Uniót, nem fog menni, nagyon szeretnének egy Ázsiai Uniót, megint csak nem fog menni. Tehát ez mit jelent? Előre eltervezett lépcsőfokokat át fognak ugrani. Tehát miért? Mert nem lehet megcsinálni. Tehát népeket még a 21. században sem lehet így tömegesíteni. Hogy népnemzeti voltuktól, anyanyelvüktől megfogalmazva, és hát Kínát kihagytam a számításból, de nem lehet tudni, sajnos tudomásul kell venni, amennyire mutatós keleten van, ókor óta az egy unió típusú, hatalmas nagy birodalom. Tehát teljesen más eszmék vezérlik az ilyen uniókat, az ilyen közösségeket. Nem az emberségre és a jó hiszeműségre alakulnak, hanem a rossz hiszeműségre és egészen más típusú, embertelen világképre. Tehát ezt nagyon egyszerűen lehet megfogalmazni, ezt többen megtették. Sajnos ma már a jó hiszemű társadalmaknak az ideje, az nem azt jelenti, hogy le kell róla mondani, de különben nem értjük meg, hogy egy Pizarro vagy egy Cortez több milliós indián, hogy úgy mondjam, államokat 5 villanási idő alatt hogy tudott eltüntetni a földkerekség felszínéről. Nagyon egyszerű. Ezek a népek nem gondoltak arra, hogy ezek ilyen gonoszak és embertelenek. Pont. Az egyik jó hiszemű volt. Az idegenben nem ellenséget, hanem vendéget látott. És hogyha felhúztak valahol egy spanyol lobogót, mondjuk Habsburg 5. Károlynak a lobogóját, egy ilyen számára elnézést, ez nem azt jelentette, hogy onnantól kezdve ő Habsburg uralkodónak az alattvalója, 5. Károlynak, hanem nem is érti. Hát húzzátok fel a lobogót. Csak amikor is szépen lassan addig húzták fel a zászlókat, hogy közben falvakat kiirtottak, akkor már túl késő volt eszmélni. Tehát, hogy érthető legyen, mi oda vagyunk az európai keresztény kultúra, naponta hangsúlyozunk. Van egy probléma. Nem így viselkedtek. Világos? Eleve rossz hiszemű, eleve gyarmatos, eleve rabszolga tölteléknek tekinti más népeknek a fiait és gyermekeit. Hát, ha valaki erre büszke, mint nyugat-európai civilizáció és híratja, elnézést, maga Jézus Krisztus mondja, te tetteid követnek téged. Kiirtottátok a fél világot, sajnos most milyen? Hát fordul a kocka. Ez nem azt jelenti, hogy ezzel egyet értünk, csak jelzünk valamit, hogy sajnos ilyen élettörvények léteznek az életben. És ez nem keleti vallás, ezt maga a kereszténység alapítója Jézus Krisztus mondta. A te tetteid követnek téged, ki kardot ránt az egész világra, ne csodálkozzon, hogy ugyanazon kard által fog elpusztulni. És mivel ezek a szerencsétlenek tőlünk nyugatról, nem hogy a saját történelmüket nem ismerik, már a saját gyereküknek a sorsával sincsenek tisztában. Teljesen talajtalanná vált. Tehát emberi élet képviseletére alkalmatlan. És ilyenkor hát mindig az van, hogy mert háttérhatalom tudjuk nincs, tehát ilyen nincs, mert ezek összeesküvés elméletek. Hát szomorúan mondom, ez nem elmélet, hanem gyakorlat. Mert ha csak elmélet lenne, akkor mindig ezerféle módon alakulna a világ sorsa különböző helyeken.
nem tűnik fel, ugyanaz a kaptafa alakítja. Csak régebben kevés technika segített, most meg gyakorlatilag már a technika mindent elvégez. És akiket rabszolgának szántak, azok most biorobotok lesznek. Na most nem így lesz, hozzá kell tenni, de mégis van egy lehetőség. És Attila a maga idején, ne felejtsük el, a két római birodalom, a kelet-római és a nyugat-római, az úgy mond, hát nem azt mondom, hogy virágkorát éli, de jelen van. Tehát nagy kérdésként merül fel, hogy Attila az emberiség történelmében tulajdonképpen milyen szerepet játszott. És még a rávonatkozó ellenséges beszámolók, amiknek némi történelmi hitelük azért maradt, de mondjuk hihetetlen rossz indulatú. Még azokban is kiérződik, hát ha Attila ilyen volt, te írtad, akkor olyat eleve nem tehetett. De ezt egy átlag történelmi oktatás keretében, ahol nem arra oktatják a nemzedékeket, hogy a történelem az élettanító mestere, fiam, ha már apádként nem tudlak tanítani, tanulja a történelemből. És képzeljük el, bárki elővesz egy tankönyvet. De bármelyik, 5. osztályos, 6., 7., ez a kis iskolás korokra vonatkozik, a gimnáziumokra nem is beszélek. Egyetemeiket meg sem említem. Hát észre se vesszük, hogy milyen logika működik. Mindig mindent hiteltelenít. Minden cáfol, ez nem úgy volt, arra van egy elmélet, de az az elmélet, mivel így van, az nem lehetett igaz, amúgy az meg kizárható, mert különben hogy lenne valóságos, és mit kap egy gyerek a fejébe? Egy elképesztő zűrzavar. Egymást kioltó mondatok. És hogyha ezt egy pedagógus, hogy úgy mondjam, nemzedék nem veszi észre, vagy ha észreveszi, akkor nem észrevételezi, miért? Mert a tudomány kezd már olyan módon elválni ez a fajta fogalmazás, hogy hát körülbelül az inkvizíció idejében jelentette. Tehát a tudomány nem megtapasztalni kell, úgymond nekünk, el kell hinnünk, hogy úgy van. Na most akkor melyik babonaság? A középkori hitélet, ami azért mégiscsak belecsúszott olyan, ami a népmeségben úgy van, hogy aki nem hiszi, járjon utána, vagy a tudományos ítélet. Hát a tudomány bebizonyította. Hát én úgy nőttem föl, hogy gyakorlatilag alig vártam, hogy felnőjek. Még mert a tudomány már annyi mindent bebizonyított. És kiderült, hogy égvilágon semmi. Még föl sem nőttünk, azok az elméletek szavatosság ideje már rég lejárt. Gondoljunk a sejt szerkezetre. Gondoljunk az atomfizikára, egyszerű hétköznapi mechanikus fizikára. Fizikusok mondják el, 100 éve fizika tantárgy alatt a túlnyomó többség elnézést, idiotizmus. Semmi köze a valóságos fizikai jelenségekhez és mozgásokhoz és dolgokhoz. Most ehhez képest, hogyha így növünk föl, akkor ne csodálkozzunk, hogy milyen történelmet kapunk. Tehát nagyon nehéz most már megtalálni, mert hogyha az exakt tudományok ennyire csúsztatnak, és mondok egy egyszerű dolgot, mert szünet után még talán a naprendszer kialakulását is vizsgálat alatt fogjuk venni, Attila révén. De nekem mondja már meg valaki, hogy hogy alakult ki a naprendszer. Nem tűnik fel, senki nem tudja. Elméletek vannak. Na de ha nem igaz egyik se, akkor éjjel-nappal a diákok fejébe miért verik bele? Hát ennyi valótlanság egy fejbe, azt kell mondani, hogy az emberiség történelme óta még nem volt. Tehát így nem nagyon lehet megmaradni. Mert az igazságnak van egy titka, hát amit tulajdonképpen ellentitokként Madách ember tragédiájában maga Lucifer kér meg, hogy hát egy kis talpalatnyi helyet, aztán én kiforgatom az egész világot. És mozgalmi énekek csak ezt tudják. Holnapra megforgatjuk az egész világot.
Tehát ami igazság, az hamisság, ami hamisság, az igazság. Nehogy véletlenül egy emberrész ezt tudjon térni időben. Na, tehát nézzük meg, hogy Attila király ennyi népet, mert vitathatatlan, hát ha csak Európára összpontosítunk. Na de Attila neve nem csak tőlünk nyugatra, hanem tőlünk keletre, messze Ázsia belsejére. Olyan eleven élő módon van jelen, ez közhelyszerű, meg talán sokszor elhangzott már, de ha valaki elmegy Kazakisztánba például, vagy Mongóliába, hát a mongol történet nem Attilával kezdődött, hanem Genghis Khannal. Van egy probléma, előtte már azért volt történelem. Tehát nem árt érzékelni, hogy vannak olyan népek, akik hát elnézést túl fiatalok ahhoz, mint hogy egy fiatal embernek is, akármennyire lelkes, mégiscsak kevés az élet tapasztalata. Lehetnek zseniális elképzeléseit. Hát képzeljünk egy József Attilát, vagy történetesen Petőfi Sándor. De a valóságos élet tapasztalat, amivel majd a saját sorsának megfelelő energiákat szelídíteni tudja, vagy nemesíteni tudja. Tehát lehet ő attól még zseni, egyszerűen a fiatal, az ifjú kor nem arra van. Az növekszik felfele, tele van erővel. Tapasztalatok azok az élet második korszakában kezdenek el passzusodni, beérni, nemesedni, tömörödni. Hát ezért a legnagyobb bölcsek, én kamasz bölcseket még nem láttam. Kamasz zsenikkel tele van a világ. Kamasz bölcsek nincsenek. Úgy általában. Ugyanakkor pedig még egy gyerek tele van bölcsességgel. Most keleti vallásokban is, a kereszténységben is mi számít a legmagasabb rendű bölcsességnek? Mi ennek a neve? Öreg gyermek. Gyermek, aki öreg. Tehát Lao Tse, a taoizmus megalapítója, az ő neve, az a Lao Tse vagy Lao Tse, se többet, se kevesebbet nem jelent öreg gyermek. Újra mondani kell, hogy maga Jézus mondja felnőtteknek, ha olyannál nem lesztek, mint egy kisgyermek, nem mentek be a mennyek országába. Keresztény egyház művészetben Szűz Máriától kezdve lehet a példákat hozni, kicsit bizarr festményen, ez vitathatatlan tétel, de amikor kileheli a lelkét, akkor kilép ki ott a száján egy csecsemő. Egy csecsemő, szó szerint erről van szó. Tehát a csecsemő tele van erővel. Annak idején egy amerikai olimpikon fejébe vette, hogy végigveszi azokat a mozgásokat, amit egy 4-5 hónapos csecsemő ott a bölcsőbe ott magával ugye eltornázgat. Meddig bírta? Nem sokáig. Hát nem sokáig. Ez egy nagyon híres eset volt. Tele van erővel. Csak van egy ostoba hit. Mi az erőről azt hiszik, hogy olyan, mint a súlyemelő. Az erő az erő. A legnagyobb erő, ami ebből a piciből, aztán egy ekkorából, mondjuk egy vállánál fogva a magasabb Szent László daljaként, úgy szépen egy kis élet magból, férfiúi magból, úgy megjelenik. Na ez az igazi erő. Na de ha ez bölcsesség nélküli, akkor előbb-utóbb kárba fog vészni. És például, amikor majd Csaba királyfi, Attila után, halála után, kimegy az ottani magyarokhoz, a képes krónika például, és minden krónikán külön hangsúlyozzák, hogy ott találja még a nagyon öreg korban lévő Bendegúzt. Ki volt Bendegúz? Általa, mert szép hazád, Bendegúznak vére. Most ez a magyar himnusz. Bakai Kornél szomorúan szokta néha időnként elmondani, hogy középiskolai tanárok esetében sajnos nem egyszer meg lehet tapasztalni, hogy nem tudja, hogy ki Bendegúz. Na most ezek azért nem egyszerű dolgok ám. Mert a magyar himnusz az tényleg himnusz. A Marseillaise elnézés, csatada, világos, öntözze Márlót vérka hazát. De elnézést, nem mindig van csata. Hogy szólítasz meg egy népet? Nem mindig támadnak meg téged.
akkor miről szól a hitvallásod? Van-e abban egyáltalán vallás? Van-e abban hit? És Bendegúz nagyon öreg, de teljes szellemi frissességben. Na most, ha ez a két korosztály nem talál egymásra, egy nép soha az életben nem tud megújulni. Világos? Tehát ezért van az, hogy az 50-es, 60-as években gőzerővel mi történt? A nemzedékek közé, családokon belül szépen választóvonalakat húztak, falakat építettek. Elkezdett lázadni a mi szüleink nemzedéke, ki ellen? Hát a nagyszüleink nemzedéke ellen. Mert nem jó az a vasrábas elnézés. Mennyivel jobb az alumínium punkta? Nem tudom, hogy ki emlékszik erre. Vannak ütülések. Most nem akartam drámai módon közelíteni a dolgokhoz. És ma már gyakorlatilag mindig tisztelt a kivételnek, de már a testvérek között is néha elképesztő távolságon. Pedig csak pár évkor különbséget lehet datálni. Tehát ez azt jelenti, hogy nem folyamatos az élet. Földön van darabolva. Ahogy általában úgy mond, Osiris, Szét, a gyilkos egyiptomi mitológiában testvére, szépen így feldarabolja. Na most egy biztos szétdarabolja, ezt csak magyar nyelven tudom mondani, hogy szétnek nevezik. Osiris meg összeérő, őserő. Tehát az őserőt nem szabad földarabolni. És aztán Ízisz, a szusz és a szűz, Isten anya mennyit fog szenvedni, hogy Osiris újra egy legyen, de már nem tud ezben a világban egy lenni. Csak a túlvilágon, ahol nemzi majd neki, mégiscsak nemzi a reménységet, Hórus. Na most gyönyörűen elmondja mindenféle hagyomány, hogyha ebben a világban magunkra maradunk, a túlvilágból az őseink, hogyha egy kicsit feléjük fordulunk, még mindig tudnak ám segíteni. Miért? Az egyetemes élet áramban benne vannak. Ha voltak, ma is vannak, és mindig lesznek. Tehát ami egyszer a világban van, az örökké van. Tetszik, nem tetszik. Az más kérdés, hogy milyen rangban, milyen súllyal, miért? Mert léte van. A lét meg maga az élet. No de, visszakanyarodva tehát, a nagyon öreg és a nagyon fiatal összefognak, és majd ezt el fogjuk folytatni, és a hét vezér Attila király örökségét vissza fogja venni. De ne nagyon szaladjunk ennyire előre. Próbáljuk megtalálni, hogy még a világköztársaság kikiáltása előtti időkben tulajdonképpen milyen társadalomképet, emberképet, népekre vonatkoztatva, milyen minőséget adhat ma is egy attilai örökség? Hát előbb a Nibelungokkal fogunk megismerkedni, utána germán mitológiából a hősök énekével, és hát kevesen tudják, de egyébként lehet tudni, hogy például a germán hagyományban Attila kifejezetten pozitív szerepet játszik. A mai germán világban idézőjelben nézzük, hogy milyen szerepet játszik. Filmekben, regényekben, Németországban forgatott, mondjuk filmekben, már nem is ember, egy szörnyetegnek van beállítva. Az igazi történelmi szörnyetegek pedig hogy vannak feltüntetve? Jó, hát néhány millió embert kiírtott, de érdekes módon fejből el tudott mondani egy Puskin verset. És már nem is arról van szó, hogy néhány millió embert kiírtott, hanem mégiscsak milyen memóriája volt történetesen. Na most, Attiláról tulajdonképpen minden hiteles képet már Magyarországon is egyébként folyamatosan rombolnak lefele. Építenek helyette egy elfogadhatatlan szörnyű torszképet. Ezt próbálják abszurdizálni. Az igazi szörnyetegekből pedig, hát gondoljuk csak a mai film repertoárokra. Mégis mindig van egy olyan íze, hogy hát az egy jó ember. Kiirtotta a fél világot, de azért milyen elmés volt.
hogy tartottak tőle. Na, túl van a dolog tárgyalata, mivel van. Etel király uralma oly messzi terjed, hogy az egész világon legjobb vitézeket ő gazdag udvarában látták sok más előtt, pogányt úgy, mint keresztényt. Ez most mind vélejött. Na most, egynyelvű vagy egyszokású volt Attila király udvara? Ki merte volna azt állítani, hogy Attila behívta az idegeneket? Ilyen ostobaságot Szent István akkor fognak rávetíteni, ha Attilát már leválasztották a magyar történelemről hivatalosan. A magyarok nem hunok, Attilának köszönő viszony nincs a magyar történelemmel. Hát ezt az igazságnak kell elmondani, és van még egy apróság, gondolom tudjuk, az élet ilyen, most franciául nem fogom mondani, de ismerjük ezt a nagy híres, ezt ennyire franciául mindenki tud. Na de vissza, kanyarodva. Hát ez az élet mégiscsak milyen, mert tényleg érdemes feltenni, hogy milyen az a életkérdés. Tehát ha Attila udvara a legjobb vitézeket termi, és a pogány és a keresztény egymás mellett megfér, már itt egy kis gondolat jön, akkor hogy üldözte a keresztényeket? Egyfolytában koholt vádak alapján fogalmazok, elsősorban frank legendákban, tehát mai Franciaország területére tehető a jó részük, például a Párizs ostroma, Orléans ostroma, tehát érdekes módon lehet érzékelni. Hát ha Attila ilyen volt, akkor ma hagyd ne mondjam. Ilyet utána le se lehetett volna írni, mert írmagja nem marad az író embereknek. Tehát tudni kell, hogy hamisítani, rágalmazni, hamis koncepció által hazugságokat terjeszteni, sajnos ez egy elég ősi forgatókönyv. Csak régen ez elenyésző volt. De addig-addig írták évszázadokon keresztül, hogy az igazság maradt elenyészőnek, és a hamisság maradt meg gyakorlatilag mindent elsöprőnek. De a hamisságnak van egy titka, hogy mivel hazug és hamis, az élethez semmi köze. Tehát akár tetszik, akár nem tudja elpusztítani. Viszont nagyon sok mindent ki tud írtani. És ez látszólag paradoxon. És erre nagyon oda kell figyelni. Mert nem mindegy, hogy egy lecsupaszított, magra csupaszított élet van a Földön, ahol minden sivatag és szemét tenger, vagy olyan, ahol az életnek egy tejjel vízzel folyó kánány egy paradicsoma érhető tette. Tehát vissza kanyarodok, körül-e udvarában példátlan egyebütt, most azért ne felejtsük el, ez a germán, most értsd német hagyomány. És ez olyan, hát mégiscsak vannak olyan hagyományok, hogy Géza fejedelem udvarába Esztergomba lett lejegyezve, nem már tudni. Tehát a hivatalos német kutatás történet ma ott tart, hogy ezek a hősénekek, ezek nem Germánia valamelyik területén, ezek csak magyar udvarban, fejedelmi udvarban születhettek meg. Bármennyire hihetetlen, de ezzel együtt hát várjuk majd a folytatást. Tehát figyeljünk oda, mert egy kicsit cikornyás a nyelvezet, és erőtet adta a ritmus és a rímrendszer. Körül-e udvarában példátlan egyet. Bőven benne vagyunk az európai kereszténység ősidejében. És akkor az európai kereszténység már eljutott oda, hogy pogány és keresztény példátlan egyebet. Erre az emberi bravúrra csak Attila király udvarában lehetett vele találkozni. Miért? Mert minden más uralkodói udvar, de akkor hogy lehet keresztény? Már elnézést. Nem tűri meg, ma úgy mondanám, de ez nagyon lejáratott a másként gondolkodókat. Nem tűri meg. Akkor ne csodálkozzunk, hogy ide jutott a világ. Emlékezzünk vissza, amikor az indiánoknak semmi bajuk nem volt tulajdonképpen Jézus Krisztussal. Mi az, amit nem tudtak megérteni? Nem értették, hogy lennének bűnösök. Nem lopok, mondja.
nem hazudok. Ti viszont loptok és hazudtok. Nem te bűnös vagy. Elnézést, nem vagyok az. És azért kicsit oda kell figyelni, az eredendő bűn reinkarnálódik, de reinkarnáció nincs. Ez hogy van? És őszintén ez hogy van? Nem fából vas karika? Tehát valami öröklődik masszívan. De öröklődés az még sincs. Hát én se azt mondom, hogy az a reinkarnáció, hogy valaki feláll és azt mondja, hogy ő volt Tutenkhamon a fára. De az a reinkarnáció, hogy maga Jézus mond, akkor felteszi a kérdést, hogy ki volt Illés proféta. És nem azt mondja Jézus, hogy hogy ki volt. Erzsébetnek, Zakariásnak a fia volt. Van kérdés. Hát miért kérdezik meg tőle? Elnézést, ezt mindenki tudja, hogy ki az apja és anyja. De ki ill? Hogy mondjam, bocsánat, nem Illés proféta, keresztelő szent János. Most ki keresztelő szent János? És mit válaszol Jézus? Illés volt, csak nem ismerték föl. Na most ezután jöhet 150 zsinat, és törölhet 1500 tételt, Jézus akkor is ezt mondta, pont. Tetszik, nem tetszik? Na most ez a legkevesebb dolog, de most a félreértés ne legyen, ez nem azt jelenti, ez azt jelenti, hogy van egy unoka, korú gyermek, és mit lát a környezete? Ilyen érdekes. Ez a gyerek pontosan szakasztott, olyan, mint az a nagyanyja, vagy az a nagyapja. Ugyanaz a mosoly van az arcán, ugyanolyan a hangja, ugyanolyan a tekintete. Elnézést, akkor öröklődik valami? Ráadásul ilyen szinten, akkor reinkarnálódik. Az azt jelenti, hogy újra testet öt. Ahány ember születik, az Ádámnak és Évának az újra testet öltése, vagyis reinkarnációja. Pont. Majd ha biorobot születik, akkor az már nem Ádámnak és Évának a nyomát fogja követni. Tehát körül-e udvarában példátlan negyedműt keresztényi fogánság, már csak negyed óra szüneti, mi jól megértettük. Mindenki azt követte, amit hite kívánt, mert a király kegyelme mindennek egyaránt. Na most hányszor halljuk, hogy a nap mindenkire egyformán ragyog. Tehát mi az igazi szakralitás? Hát pontosan ez. És képzeljük valahogy napszolgái lejönnének, végig pofoznák a fél emberiséget, mondják, rád nem ragyog. Most kaptam, főnök rendben van, jól kiosztottuk őket. Tehát egyszerűen már olyan szinten képzelünk el isteni minőséget, vagy Isten képet, ami nem Istenre és emberre, hanem idióta diktatúrára vonatkozik. Tehát nekünk diktatórikus elképzeléseink vannak. Nem teológiailag, nekünk bűnügyi elképzeléseink vannak, nem paradicsomiak, miért? Hát mondjon nekem valaki olyan filmet, ma nyilván van, ahol már az első percben 500 hullan elverne. És gondoljuk végig ezeket. Észre se veszünk, hogy mire vagyunk szoktatva. Na most szaladok tovább. Etelet kézen fogta a hős vendégeket, ne felejtsük el. Etelet. Kézen fogta Attila a vendégeket. A vendégjog. Hát a Kaukázusban akárhol járunk, minden vendége, mint Erdélybe, vagy annak idején Petőfi Sándor, lehet, hogy ez már elhangzott, de akkor tizenvalahány évesen, három évesen Selmec bányáról ezekben a napokban legyalogol, és akkor nem ilyen volt a tél, mint most, legyalogol Pest. Na most, ha Petőfi Sándor nem tudta volna, mi az, hogy vendégjog, vendégszeretet. Nincs autópálya, nincs útszél, hogy úgy mondjam, nem tudom milyen bevásárlóközpont, hanem házról házra adják a vendéget. Miért? Mert Isten ajándéka a vendég. Isten ajándéka. Tehát ez a jó hiszemű társadalomban, rossz hiszemű társadalomban, csaló, rabló, gyilkos egyebek.
Na, szaladok tovább. Attila kézen Attilát mondok, mert akkor ezt az Etel látom nem nagyon ül be. Hát ez Attila, Etel, ez ugye annak a névnek a névváltozata. Attila kézen fogta a hősvendégeket, főhelyére maga mellé körülültette le. Kupákat hoztak akkor, bors mésőrrel tele, megerjedt kancatejjel, aranycsészéket, sokat. Gondoljunk a tényleg a nagyszerű Grósi Kincsnek az aranycsészére, tálkáját. A hun jó házigazda. Német ének, német hősének. A hun jó házigazda. Csak azt is tudni kell, hogy ugyanebben a korban nincs olyan német krónika, amelyik nem mondaná el, hogy a hun és a magyar az ugyanaz a nép. A hunok, akiket magyaroknak, a magyarokat, akiket hunoknak nevezünk. Oly szíves házigazdát nem látott senki még, vendégnek enni, inni volt több is, mint elég. Szemszája, amit kívánhat, abban nem volt hiány. Nagy hírű daliákat meg kell becsülni ám. Most nem nagyon derül ki, mert túlságosan édesnek tűnik a leírás, de itt vitézek vannak, itt daliák vannak, itt emberek vannak, és Attila akárki népnek a fia gyermeke, az ember benne megbecsüli. Ő maga dédelgeti. És van még egy apróság. Nem rabolt élelmiszerkészlettel etetik őket. Nem rabolt aranyból készített edényekbe tálalnak fel. És csak azért mondom, hogy mindenféleképpen már itt az elején, mert tulajdonképpen nagyon az elején járunk a dolgoknak, érzékelni kell, Attila nem máséból ad másoknak, hanem magát megkisebbítve, nem egy alkalommal. Magától foszt meg javadalmakat, hogy azokból másoknak is jusson. Hát ilyet a római birodalom területén gondolom, tudjuk ilyen magas méltóságban, még csak véletlenül sem lehet találni. És nem azért mondom, hogy mindig ezeket a dolgokat fényezzük, hát közhelyszerű a római birodalom Rómájának korrupciója. Közhelyszerű a kelet-római birodalom Bizáncának, Konstantinápolyának az elképesztő méregkeverős, hogy úgy mondjam, világa. Ahol már semmi értéknek nincs értéke, mert mindent a hazugság, a kapzsiság és a kalmárság irányít. Meg az ármányosság. Nagy tágas palotában lakott a dús Etel, költséggel és munkával magasra építe fel. Megrakta sok toronnyal, terme számtalan, közepe tágtermében nagy vigadója van. Töménytelen vendégre számítva épített, fogadni benne sokszor egy egész nemzetet. Esszik Ambria, vagy amit később Budának vagy Attila királyvárosának neveznek. Tehát olyan palotát épít, német ősényekek szerint, ahol egy egész nemzetet vendégül lehet látni. Tehát megint a jelzés, nem magának épít, az emberségnek épít. Tehát próbál Európában, Európához méltó, pontosabban emberhez méltó jövőt építeni. Aztán 12 dús királyt is kijárta udvarát, gyors kérdés, könnyű kitalálni, hát ha már más helyettünk kitalálta, akkor ilyenkor mindig könnyű mondani, miből van 12? Hát a nappárja. Tehát ez már egy kozmikus képlet. Hát Jézusnak nem véletlenül 12 apostola van. Hát elnézést, ha ő a Sola Justitia igazságnapja, ő a világ világossága, akkor egy teljes kör hány egységből fog állni a napnak a pályája. Tehát sem kevesebb, és jön a jelzés, abban a pillanatban, amikor Júdás kiesik, öngyilkos lesz. Mi az apostoloknak az első törekvése? Azonnal pótolni. Miért? Mert szétesik egy úgymond állatövi keretrendszer, amely keretet biztosít, kozmikus keretet a földi életnek. Tehát, még aki benne nyüzsgött, nem érdek jó barát. Több, mint bármelyik királynak valaha volt,
Attila, Ígéle, Gond és Bú nélkül vitézlő hőseivel tornát, lovagjátékokat tartottak eleget, hős udvara méltán büszke is lehetett. Következő Hősök könyve egyszer udvartartása, egyszer az Attila, középkori német hősének. Újra jelzem, Szent István után vagyunk. Tehát ez a középkori hősi német hősének, ezt a jól tudom 12. századra datálják. Na most érdemes figyelni. Volt egyszer Magyarországban, hol volt, hol nem volt. Hol volt? Magyarországban. Na de hogy lehetett Magyarország Attila idején? Hát hogy? Hol volt, hol nem volt? Hogy hol lehetett? Hát mint tudjuk, 896-ban jött be az első magyar Árpáddal az élen, őket is beverték, behúzták, bekergették, menekültek, hova meneküljenek. Hát nyilván csak egy helyre. Milyen érdekes, hogy utána nem menekülnek az üldözők. Hát azért Kárpátokon kívül teljesen más a nagy állattartásnak a lehetősége, mint Kárpátokon belül. És általában nagy állattartó pusztai népek, tehát úgymond a besenyők pofozták be őket a Kárpát-medencébe, azok elől menekültünk, de ez legyen a következő alkalomnak a témája. Tehát rövid tömörséggel jelzem Magyarországról, hogy beszélnek. Hát úgy, hogy ezt most tényleg, ha már belvágtuk, 722, jelenlegi időszámítás szerint német, úgymond uralkodói források, miről beszélnek, nem az én forrásaim, világos, 722-ben a magyar király, a magyar királyság. Aztán tőlünk nyugatra, Melki apátság területén túli területeken voltak a magyar hegyek, mint magyar határjelölő hegyek. A dátum 820-as évek. Karolink frank források. Elég frankó, ha frank. 896-ban gondolom tudjuk, még a hamisított történelmi források szerint sem történt semmi. Álljunk, vigyázzunk, kérdezzük meg, mikor volt a honfoglalás. 896-ban mióta? Hát a millenniumi építkezések óta. Lexikonadat, bármilyen, nem tudom, hogy tankönyvben hogy szerepel, ezzel Pauler Gyula megállapította, hogy 895-ben jöttek be a magyarok. Tehát honfoglalás előtte nem visszajöttek, egyszeri bejövetel. Addig híre hangban nem volt ilyen népnek, hogy magyar. Igen ám, de 1895-re a millenniumi építkezésekkel mindenki tudja, elkészültek, vagy nem készültek? Hát a hősök terét is még majd építeni fogják az 1900-as évek évtizedeiben az elsőkben. Nem fejeződnek be. Tehát egy évvel megcsúsztatták. Tehát a hivatalos akadémiai dátum 895. Mi történik? Nincs Andrássy út, nincs Hősök tere olyan módon, nincsenek meg az építkezések. Egy évvel csúsztatjuk. Mit ünnepelünk, amikor azt mondjuk, hogy 896? A millenniumi építkezéseket. Na most lehet ünnepelni, mert ezek az nem akármilyen építészeti színvonalról tanúskodnak. De most mondom, érzékelünk. Hát ha ilyen könnyen tettel lehet érni egy ócska hazugságot, ami már belénk ívódott, mert mindig 896-ot mondtuk. Hát akkor innentől kezdve szabad a pálya. Mondani szokták, szabad a gazda. A fiúról el lehet hitetni, hogy ő lány, a lányról el lehet hitetni, hogy ő fiú. És majd transz állapotba fogja tovább vinni ezt a magasztos kérdést. Vegyük már észre, hogy hova jutott az emberiség. Nem magyar történelemről van szó, az ember történelméről. Mi lesz vele ember? Lesz-e jövőd? Hogyan lehet innen tovább menni? És jó példát még mindig mondok.
Tehát volt egykor Magyarországon egy nagy hírű király, akit Attilának hívta. Soha párját nem fogjuk találni. Na ez a baj. Világos? Attila nem olyan, hogy futottak még kategóriába királyok, indulnak az olimpián. Tényleg oda is nehéz bejutni. De gondolom tudjuk egy világbajnokság és sportoló számára, a sokkal komolyabb dolog, mint az olimpia. Megint valami mit szoktak mondani? Túl van tolva. Valami hihetetlen. Tehát aki már nem lett olimpiai bajnok, de világbajnok, már nem is számít. Elnézést, világbajnoknak kellene. Az olimpiának teljesen mások, úgymond. Hát nem egészen, de azért kicsit más a ütemezési terve. Soha párját nem fogjuk találni. Gazdagságban, bőkezűségben senki soha vele nem mérkőzhetünk. 12 koronás király hód volt neki, 12 herceg, 30 gróf, megint a kozmikus keret. 12 hónap, 30 nap, tehát az esztendő körén belül lovagok, apródok, fegyveresek szám nélkül. Ez a király emberséges és igazságos volt. Soha párját nem fogjuk találni. A kérdés az, hogy mi végre. Most a mi végre a szöveg után, vagy szünet után fog. Semmilyen szerint a szöveg után fog következni. Tehát tartunk egy olyan jó, erős 3 perces szünetet, és akkor tényleg elkezdjük. Ahogy lenni szokott, az eredeti ütemterv az most csúszásba került. Tehát a legvégére, de úgy látszik a technika is jelzi, hogy végtelen mély kék ég volt, helyett találunk egy ilyen vakító kékséget. Elsokára elmúlik az a baj. Tehát a legvégére hagyjuk. Ez azt jelenti, hogy hát egy ilyen szűk órával lehet számolni. Megpróbáljuk a lehetetlen. Tehát a kérdés az úgy hangzott, hogy Attila királynak és a népeknek mi a kapcsolata, milyen típusú, egy szakrális uralmi forma keretében milyen típusú kapcsolatra lehet itt számítani, vagy gyanakodni. Most a gyanakodás az egy ilyen ráhangolódás fog jelezni, hogy mindenféleképpen egy égi hatalom megidézője, megvalósítója maga idejében Attila király. A történészek elmondják, ezt azért kell tudni, mert végül is nem vitáról van szó, minden irányzatnak megvan a maga módszertana, tehát nyilvánvaló módon az oknyomozó történetírásnak is, és nagyon sok hasznos adat, észrevétel, összefüggés tárolt fel a lineáris szemléletű oknyomozó történetírás világán belül, ez kétségtelen tény. Ami általában hiányzik, egy magasabb rendű szellemiség. Tehát az, hogy mi áll a dolgok mögött, vagy mi van a dolgok események fölött. És ha megnézzünk bármilyen időszakból, mondjuk akár történelmi filmet, akár történelmi regényt, akár leírásokat, hogy egy évszázaddal korábban egy átlag történész még egy inkább eszmetörténet keretében tárgyal dolgokat. Ma már szinte gyakorlatilag csak számok és adatok összefüggései vannak, hogy mi miért történik, kik állnak a háttérben, kik vannak az előtérben, egyáltalán van-e a dolgoknak erkölcsi következménye, milyen a világtörténelemre való hatása. Ez már nem jelenik meg. Tehát kicsit ilyen mechanikussá, gépiessé vált szemlélettel állunk sajnos szemben, de azt észreveszik, mert ez egy elég régi história, ezt minden időben számon tartották, hogy bár Attila a világ egyik legnagyobb hadvezére volt, hanem a legnagyobb. Most ehhez képest érdemes végiggondolni dolgokat, fegyverhez csak a legvégső esetben nyúlt. Tehát ez azt jelenti, hogy még az ellenfele és ellenségei számítanak arra, hogy előbb egy diplomáciai megoldás. Hát, ha meg tudunk egyezni, hát, ha közös nevezőre tudunk jutni. És Attila király mindig a megegyezést kereste. Csak itt tényleg kicsit
megint próbálom nem túl dramatizálni a dolgot, de vannak olyan társadalmak, vagy olyan birodalmak, amelyek az emberből nem az emberséget akarják kihozni, hanem a bennünk lévő emberséget akarják elnyomni. És sajnos a római birodalom az tipikusan ennek volt a példája. És akkor nézzük meg, hogy krónikákból, szövegekből, legendákból, továbbiakban, megtartva az eddigieket, hogyan alakul az a kép, amit megpróbálunk keresni. Tehát Kolán Miklós esztergomi érsek, akiről tudni való, hogy mégiscsak esztergomi érsek, nomen est omen, apai vonalon havasalföldi fejedelmi családból származott. Tehát az édesapja Havasalföldről jött be, és elvette a huszár nemzetségből egy nőt, és ez lett Kolán Miklósnak az édesanyja. És érdekes módon egy Olá Miklós egy percig nem tűnődik azon, hogy ő most Olá vagy magyar, hogy érthető legyen. Ez Rinyi Miklós egy másodpercig nem tűnődött azon, hogy én most horvát vagyok, vagy magyar vagyok. Ne bántsd a magyar. Emlékezzünk vissza az Rinyi Miklós ideónak szavaira és megállapításaira. Tehát végeredményben érezni kell legalább ezekből az esetekből, hogy itt a Kárpát-medencében van egy közös ügy, ez a közös ügy, ha méltó módon van képviselve, az egész emberiségnek a javát szolgálja. Most akik az egész emberiséget immár, újrajelzem, csak biorobot nemtelenség szintjén próbálják meg a jövőjét kialakítani, azoknak nyilván egy ilyen típusú történelem nem lesz a szívünk. Hát még a nagy szülők idejében már refrén volt, hogy a múltat végképp eltörölni. Senki nem gondol bele, hogy mi az, hogy múlt. A múlt az maga az élet. És miért? Mert ez a mondat, ami most itt elhangzott, így egy ilyen pöccenéssel, ez most megkérdezzük, hogy hol van. Örömmel vagy fájdalmasan mondom, minden, ami elhangzik, a múltban van már. Tehát mi a jelen? Ki állandóan jelenről beszél, két dologról nem tud beszámolni. A múltról és a jövőről. De olyan jelen, aminek nincs múltja, annak soha az életben nem lesz jövője. Tehát a múlt az nem világnézet kérdés. Minden a múltból épül fel. Az égvilágon minden. És ha felnézünk a csillagos égboltra, akkor van egy gyors kérdés. Elég egzakt tudományos csillagászati tényről van szó? Én a csillagos égboltnak melyik állapotát, arculatát látom? A jelen pillanatát? Vagy azt, ami egy évtizeddel ezelőtt, egy évezreddel ezelőtt, vagy akár egy évmillióval ezelőtt? Minden. Mert a fénynek annyi időbe kerül, ide fáradni a mi látóterünkbe. Most gondoljuk végig ezt az elképesztő tételt. A mennyek országa, a mennyezet, az égi világítók világában soha nem a jelent látjuk. Hozzánk legközelebb eső csillag, már ha igazak ezek a megállapítások, de az elmélet most ez, az elv az ténylegesen igaz. Hát a magyar népmesék is ismerik a fénynél gyorsabb, van szaladó sebességfokozatot. Magyar népmesék hőse hányszor kérdezi meg már, mint tőle a táltos paripa, hogy hogy menjünk kicsigazdán, úgy, mint a madár, úgy, mint a szélvész. Pap Gábor mutatta ki, ez a szélvész, hát a magyar nyelven ez tulajdonképpen maga a villám. És majd akkor tényleg azt mondja, hogy mint a villám, vagy mint a gondolat. Na most a villám az a fénysebesség. Van ennél magasabb sebességi fokozat? Nagyon. Hármányban. Gondolatnál is sebesebben. És népmesében gondolatnál sebesebben megyek, mégis időben megyek. Tehát eltelik bizonyos idő. Tehát tele vagyunk rejtelmekkel. De egy biztos, ha valaki bármelyik évszakban felnéz a csillagos égboltra, nem a jelent látja. Tehát az Alfa Centauri, a Centaur csillagkép fő csillaga, hát úgy fél évtizedig utazik ide a fény. És gondoljuk végig, ez van hozzánk legközelebb. Jó, hagyjuk már ezeket a dolgokat, de hát mégiscsak a nap.
csónakról mennyi ideig tart, hogy a fény ide érkezik? Hát még Schlager fesztiválokon is elérhetünk nekünk, hogyha nem hallottunk volna róla, hogy érthető legyen. Akkor mi az, amit ebben a világban tulajdonképpen így érzékelek, hogy jelen? Nincs. Egy hatalmas folyamat van. És ennek a folyamatnak, az identitásnak, az önazonosságnak mindig a múltban van az alapja. Ha valaki elfelejteni most a múltját, hogy menne innen haza? Hogy szólítja meg a mellette lévőt, hogy kedvesen, gyere már, elég volt ezt a szövegeket hallani, menjünk már haza. Nincs haza. Abban a pillanatban vége mindennek. Hát klinikai állapotban került, balesetes vagy más esetek, és képzeljük, elmegy az emlékezetem. Törlődik a múlt. A gyerekeit, a feleségét nem ismeri fel. Újra kell kezdeni. Tehát a múlt az nem konzervatív ideológia. A múlt az út, az igazság és az élet. Valakinek nem tetszik, nyilvánvaló módon, akkor megpróbálja elpusztítani. És sajnos ezek a törekvések most annyiféle szinten fenyegetik az emberi életet, senkit nem akarok lelombozni, tehát ezért ezt a témakört most kikerüljük. Tehát Attila király valami egészen rendkívüli dolog megvalósításába kezdett. Hát eleve van egy római birodalom, van egy bizánci birodalom, és van egy perzsa birodalom. Az általában már kiesik a mi látó mezőnkről, de akkor a perzsa birodalom, a szaszanida perzsa birodalom, akkor döntötte meg a pártus birodalmat. És a pártusokat még Bonfini krónikájában is Mátyás király idejében, a katalonumi csata előtt milyen erényekkel lelkesítette Attila király, most erre megint gombot lehetne gombvarróként varni. Hát Attila és Mátyás között eltelt ezer esztendő, úgy nagyjából. És Attila Mátyás király udvarában egy itáliai humanista történetíró Bonfini, aki egyházi ügyekkel is behatóan foglalkozott, leírja, hogy a katalonumi csata előtt Attila király milyen beszédet tartott. Nincs diktafon. Nincs nyomtatott, hogy megmaradt ezer éven keresztül kinyomtatva. Él egy hagyomány, hát nyilván nem szó szerint, de hogy Attila mivel lelkesített. És majd föl fogom olvasni, pártusokra hivatkozott. És világtörténelmi én, hogy a római birodalom és a kínai császárság nem tudott népek feje fölött összefogni, ez egyedül a pártus birodalom. Köszönhető. Tehát nem engedték ezt a kelet-nyugati uniónak, a létrejötték, most rossz értelmű uniónak a létrejötték. Igen, nem, de 226 tájéken a pártus birodalom megbukik, jön a szaszanida perzsa. És innen érthető az, hogy Attila miért akart Perzsia ellen háborút indítani. De úgy tűnik, hogy mégsem ez volt a legfontosabb számára, hanem az, hogy mi történik nyugaton. És azért gondolom, tudjuk, ha követjük a napnak az útját, akkor a nap mégiscsak egy egyszerű tájékozódási rendszeren belül, akárhogy alakítjuk a dolgot, valamilyen kilengést követve, de mégiscsak nyugaton megy le. Viszont nem nyugaton fog felkelni, hanem túloldalon keleten. Tehát ezért mindennél tudta azt, hogy ami nyugaton van, nyugat, most eszmeiség van. Egyszer csak nyugat, miért lesz az emberiség történelmében annyira fontos? Mert a nyugat alkonya. Tehát ez még 20. század elején filozófusok is témaként. Istenek alkonya, nyugat alkonya. Lemegy a nap, sötét lesz, gyerekek. Nyugati civilizáció után marad a teljes sötétség. És nem mindegy, hogy marad a ember, aki majd a túloldali napfelkeltét egy világkorszak, világhónap végén meg tudja várni. 2160 évig tart egy világhónap. Nevezzük korszaknak. Jézus születésével indult a halak világhónap, és halak és víz és tenger. Jézus vízen tudott járni. Szent Péter apostol, aki szinte egyedül vállalkozott, mert János apostol a szeretett tanítvány szinte irtózott a víztől, bármennyire hihetetlen.
Tehát ez nem a szeretem vagy nem szeretem kérdése. Péter két lépés után már süllyed bele a vízbe. Halak világ hónap. Végig tudunk-e menni? Halálos veszedelem. Szűz halak tenge. Szűz rossz fokozaton mentő. Tehát az életet elaposztó, meddősítő halálzóna. Nem véletlenül az elején születik meg a világ megváltója. Ha én nem született korábban, nem volt rá szükség. Itt van a nagy veszély és nagy baj. És van egy probléma, a végén vagyunk. Tehát akár tudományos valaki, akár nem tudományos valaki, akár elfogadja valaki, akár nem fogadja el valaki, egy korszak végéhez érkeztünk, ez mit jelent? Akkor is változik a világ, akkor is változás van, teljesen mindegy, hogy én mit gondolok. A tél vége pozitív változás, de a télre is nyilván szükség van, meg kell pihenni. Ja, azért jön a tavasz, vége lett a télnek. Hát a tavasz vége, hogy átmegy a nyárba, azt nagyon szeretjük. De aztán nyár után jön az ősz. Tehát az elmúlás, az tényleg a világ egyik nagy forgatója, és vannak kis kerekek, ez a kis éves rendszer, négy évszakban is megtapasztalhatjuk, évek mentén is, hát már nem vagyok tinédzser például. Nem nő a fog, hanem hullik a fog. Akkor elmúlt valami? Hát hogy a csodában nem múlt volna el valami? Most képzeljük el, egy korszak végén van az emberiség. És már az elején figyelmeztet Jézus, vigyázzatok, mert nem tudjátok milyen időben, mikor jön el a világ vége. Most ne nevezzük az egész világ végén, de újra jelzem, akárhogy vélekedünk, vége valaminek. És az új viszont még nem indult el. Viszont nagyon fenyegetőek azok a jelek és árnyak, amelyből azt lehet érzékelni, hogy valahol ezt a véget végzetessé akarják tenni az emberiség számára. Ma vírus, holnap láncreakció, termonukleáris láncreakció, bármi. Ma ez a vulkán, holnap az a vulkán. Nem kell napsütés az éget. Hát gondolom tudjuk, ez a globális felmelegedés hisztéria, ezért miért ilyen nagy ütem? Miért okoz most ekkora ütemet? Nagyon egyszerű, egy réteget akarnak a légkör fölé képezni. Nézzük meg, bármilyen tudományos csillagászati hírportált megnézünk, kérdés, ki adott erre engedélyt? Egyáltalán. És néhány tudós tényleg szívszaggat mondja, ne szórakozzunk már. Oldjuk meg itt azt, hogy megváltozott az időjárás. Hát egy olyan porréteg képződik, hogy nem fog búza menni, hogy érthető legyen. Állandó szürkületi homály, hogy leüteni a Földet. Leüteni. Na most nem a Föld felmelegedésének, ha van ilyen, okát megszüntetni, hanem még egy iszonyú, még nehezebb apokaliptikus okozatot képezni a rendszerbe. És amikor már 10 éve egy ilyen tudományos filmet az ember látott erre, akkor tényleg nem akar kihinni el ezt, és már rég kész vannak a tudományos elméletek. És jönnek ma olyanok, most nevet nem neveznek meg, internetnek az atya, ehhez képest virológus is. Tehát ő aztán tudja, mikor jön a járvány, mikor megy a járvány, és több milliárd ember tényleg bálám szamara. Ilyenkor nem számít, hogy hol a szakértelem? Egyáltalán hogy jön szóba, hogy ő ilyeneket mond? Világos? Hogy ez a következő lépés. Ez valahogy a Föld felső légkörénél ezt a porréteget létre kell hozni. És tudományos cikkek, a vulkánkitörések hamufelhői vajon tudnak-e ilyen réteget képezni? Meg gondolom észrevettük, mindig volt vulkánkitörés. Csak milyen érdekes, hogy ma Sinorban. Az ember, hogy tűnődik, bármelyik fegyverszakértő vagy hadmérnök elmondja, hogy a mai fegyverekhez képest, amik most vannak, az atombomba az a kőbaltának megfelelő szint. El nem tudjuk képzelni, hogy
hányféle módszer meg technika létezik elektromágneses sugárzások területén. Ma már Kínát azzal vádolták, mert most eltévedünk látszólag, milyen fegyvereket fejlesztett ki. Tudatmódosító fegyvereket. Most ezt tudjuk, hogy mit jelent. A filmekben már rég létezik, és amúgy is már rég létezik. Tehát mi lesz a földi élettel? Attila egy világkorszak elejét követő néhány évszázad elteltével nagy valószínűség szerint nem önkényes zsarnoki módon gyűjtött maga köré népeket, indított háborúkat és hadjáratokat, hogy ő legyen a világ ura. A televét szünetben szó volt arról, hogy az Isten ostora. Na most erről az Isten ostoráról, flagellum Deiről már itt belénk van vésődve, hogyha ez Attila Isten ostora, na de nem az ördög ostora, Isten ostora. Ugye ez valami nagyon fájdalmasan rosszat jelent. Hát aki nem ismeri az ostor használatnak a módját, miért? A sámánizmuson belül, magyar népmeséken belül is a révülésnek egyik eszköze pont maga az ostor. De ez a legkevesebb, mert mondom, tudjuk, eredetileg, bár Rózsa Sándor szabad csapatában karikás ostorral hadibravúrokat hajtottak végre, csikósok ostorral soha senkit nem vernek, lovat se. Ostorral mi történik? Terelés, irányítás és selkedés. Tehát egyiptomi fáraók kezében, meg minden szakrális uralkodó kezében nem véletlenül van az egyik kézben egy olyan eszköz, az egyébként nem ostor, hanem inkább korbácsféleség, de emlékezzük vissza, így tartja. Mert ezzel serkentünk. A másik pedig egy kampóban végződő bot. Azzal pedig megfogunk, visszatartunk. Egy uralkodónak úgy sac per kb. Naponta mit kell tudni? Mikor kell népemet kicsit visszafogni, mert túl gyorsan szalad a szakadék felé. Vagy amit Petőfi idejében, hogy ébredj már nemzet, ébredj már haza, vagy mikor kell felébreszteni, serkenteni. Tehát ezek alapvető, hogy úgy mondjam, készségek. És ostorral bizony, bármennyire hihetetlen, serkenteni és irányítani szoktak. Pásztor királyok kezében, Mezopotámiától, Ázsia különböző pontjai, inkákig el lehet menni. Ez a két fajta, hogy úgy mondjam, jelvény mindig ott van, vagy az alak változata. Na most János Evan, hát kicsit olyan szenteskedőre sikerült ez a mai foglalkozás, de emlékezzünk vissza, hogy Attila esetében mindig felmerült a pogányság és a kereszténység kapcsolata. És hogy békésen megférnek egymás mellett. Tehát egyik nem a másik rovására fog kiteljesedni, vagy felemelkedni. János evangéliumnak rögtön az elején, ha jól emlékszem, harmadik fejezetben. Gondoljuk végig, hogy mi történik. Hát először is Jézus, jön ez a kánai csoda, Kannában, Kána, Kanna. De nem, hát az gödröt jelent. Hát nehogy már így gondoljuk. Kána. Tehát a kannákban elfogy a bor. És akkor mi történik? Hát nagy gond van, mert mennyegző van. Na most ezt bármennyire hihetetlen, gondolom tudjuk, ilyenkor vízzel nem lehet messzire jutni, és képzeljük, hogy van egy ifjú pár, és akár a férj, akár a feleség, hát ott pesdületre van szükség, és képzeljük, hogy víz folyik az erejébe. Ó, édesem, most lettelek feleség. Mit csinálunk? Hát nem tudom, hát nézem úgy. Hevületre van szükség, tehát Mars és Vénusz. Tehát ezért van az, hogy a vizet borrá változtatja, tehát pezsgés, energia, majd az utolsó vacsora asztalán a borra pedig mit mond? Ez az én vérem. És a kenyérre meg a testem, összeolvashatjuk, megtörténik, ha nem egyszer maga a testvér. Na de melyik nyelven tudom így összeolvasni? Két szóból lesz egy harmadik. És lényeg szerint elitalálatos fogalom. Tehát ezután viszont érezné, hogy egy pesdülés van. Itt mennyasszony vőlegény. Bemegy a templomba.
és a templomban pedig mit lát? Azt látja, amit Attila a saját korában Nyugat-Európában láttak és tapasztalt. Az emberi életet üzletté tették, ami mindig kell és szükséges, de bármivel jóból is megárt a sok. Azt gondolom tudjuk, közhelyszerű megfogalmazás. De egy biztos, a galambárus, galamb az Vénusz madara volt mindenhol, Istárnak és Inanának és Mezopotámiában. Galamb szeret turbékolni, azt, hogy más a viselkedés, az egy külön kérdés. Szerelem postása a galamb. Szentlélek galamb képében. Templomban galamb árusok. Mit jelent ez képi nyelven? A szeretetet árucikkel pótolják, vagy helyettesítik. Pénzváltók, pénzforgalom. És mit mond? Atyám házát latrok házává tettétek, és kikergeti őket. Nem prédikál, se a szeretetről, se semmi másról, ostort készít. És Isten fia, Isten ostorával a kezében mit csinál? Megtisztítja a szentséget. Na most Attila, ha neki ez a címe, hogy Manlius Orbis, világpörője, Slagellum Dei, Isten ostora. Akkor lehet érezni, a pöröly az egy ütő készség. Ez lehet fokos, lehet jogar, lehet buzogány, lehet fakuság, bármi. Annak van egy ritmusa. Az ostor pedig újrajelzem serkentés. Tehát Attilának a küldetése, akármilyen vallási világnézetre hagyatkozunk, mindenféleképpen ténylegesen egy szigorúság, mert nem simogat, de az embert ki akarja belőlünk valahogy hozni. Tehát késztet. Mert ha eltújulunk, elmújulunk, tehát nincs késztetés, és ezt már gyerekkorra beütemezik, hogy egy gyerek ne érezzen magában késztetést, hogy a benne lakogó jó tulajdonságokat, saját hivatását felszínre tudja hozni, akkor egyre több olyan ember lesz, aki nem a saját helyén van a világ. Nem találja a helyét a világban. Tehát gyorsan visszakanyarodok, Attila mit miért tett a maga idejébe? És hát említettem Olán Miklósnak az Attiláról szóló művét, Mohácsi csata után írtam, csatavesztés után Habsburg Máriának volt a személyi titkára, és ő volt az az első esztergomi érsek, mert a török a királyi központot elfoglalta. Tehát ez azt jelenti, hogy Fehérváron nem lehetett koronázni, Pozsonyba kerülnek át a király koronázások. Tehát keresztény, főpap, félig magyar, esztergomi érsek, kell még valami? Ehhez kit állít világ példájaként a keresztény világ élére? Mégis kit állít? Attilát. Eltelik még fél ezer esztendő sem, pont ilyen körökben, ahol állandóan ilyen szép, magasztos eszmékről beszélnek, hogy szeressük egymást, kit gyűlölnek legjobban? Ja, ki nem mond? Hát az ördög volt, Isten ördöge volt Attila. Hát valami azért mi lehet érezni, hogy történik a világon. Na, így szól a szöveg. A föld különböző vidékeiről nap mint nap rengeteg király és népsereg lett hozzá. Kérdés, elnézést, miért? Gondoljuk végig. Tehát milyen történelmi időket élünk, hogy nem Róma és Bizánc a világ népeinek központja, nem oda sereglenek, hanem az ellen gyűlökeznek össze, akik a világot az akkori erkölcsi szinthez képest rommá tették. Rommezővé. Nomen est omen. Tehát van egy nagyon érdekes időszak. És nincs olyan forrás, ahol ez ne jönne elő, és még valami, nem kényszerít népeket és országokat, hanem olyan a híre, hogy önként mennek hozzá. Ez egy más ország királya, csak valami oka van, hogy a világ királyát, most én nevezem így, Attilát, valamiért felkeresi és megkeresi. És nem mint szolga, hanem mint vendég és barát. Tehát baráti alapok. Részén nevének, bátorságának és harcmezőn szerzett dicsőségének szinte már egész világot betöltő híre miatt, hogy az idegenek lelkét magához vonzza,
édesgesre, hát azért Attila nem édesgetni szokott, de az édes, azt gondolom tudjuk, hát keresztény nyelvezeten megint belül az ember nem is hiszi el, hogy miért éppen Jézusnak az állandó jelzője, édes Jézus. Tehát miért? Hát én a férfinak azt mondják, hogy én nem rossz hangsúlyozom, de egy biztos, hogy a világ világossága. Na most, ha ő szőlőről beszél, megtörettetésről, borról, akkor kérdés, mit jelent az édesség? Mit jelentenek az ízek? Tehát a napnak a fényére beérnek a gyümölcsök. Tehát érdekes módon az édes íz a természetből a napnak a fénye hívja elő. Tehát a sol justitiae, ezért válik minden ima szövegben vagy egyszerű fordulatokban édes Jézussá. Tehát magához édesgésre szívesen fogadta és nagylelkű ajándékokkal halmozta el ezeket. Most képzeljük el, honnan ajándékoz? És akkor tényleg úgy el lehet képzelni, hogy híre ment, hogy Attila udvarában nyú akciós leértékelt áron ajándékokat osztogatnak. Minden beérkező kap két ajándékcsomagot. Tehát érező valahonnan árad valami jóságos erő, és nem másoktól vesz el, hanem saját magáéból ad és ajándékoz. Aztán hát gepidák, keleti gótok, osztrogótok, katonai erényekkel jeleskedő markomán, Kvád, Herold, Türing, türingiai Szent Erzsébet, tehát Árpádházi Szent Erzsébet, tehát Türingia. Türingek Attila király népe volt. Tehát így már értem azt, hogy Attila király nemzetségéből származó király, mert nem Árpádháznak nevezték a középkorban, hanem Szent Erzsébettől megkérdezték, hogy milyen nemzetségből származik, nem azt mondja, hogy Árpád nemzetség, meg Árpádház. Árpádnak is volt édesapja. Árpád soha nemzetséget nem alapított. Ezt Attila király nemzetségének, vagy Turul nemzetségnek nevezték. A Turul pedig koronásfejű Turulmadár, érdekes módon Attila királynak volt a jelvénye. Tehát akárhogy számolunk meg, csűrünk, csavarunk, mindig Attilához jutunk. És Szent István után ugyanúgy Attila király nemzetsége, mint Szent István előtt, akkor Szent István mit törölt el. Újra jelzem, nem a mai augusztus 20-ai programot és műsor nézte maga idejében. Tehát Rúg nép önként alávetette magát Attila király uralmának és szövetségnek. Következő idejében. Számos győzelemmel megerősödve királyok és népek fölötti uralommal tekintélyesen úgy vélte, hogy nem kerülne nagy fáradtságába az egész nyugatot meghódítania. Tehát itt jön be a nyugat kérdés. Tehát magunk mögött keleten rendeztük a világot, keleten fel kell a nap, de nem mindegy, hogy majd a világhónap korszak végén lemenő nap után fel fog egyáltalán majd kelni. Tehát aki nyugatra nem helyez hangsúlyt, súlypontot, ne felejtsük el, nyugatról indul el a globalizáció, a Föld nevezetű bolygónak a gyarmatosítása. Tehát kínaiakért nem vagyok oda, de Kína nem gyarmatosított. Tehát ez a fajta dolog, hogy gyarmatosítunk, kiírtunk. Most nem akarok megnevezni más vallásról lévő országokat, ők se gyarmatosítottak. És alapvető tudja, hogy lehet ezt kereszténységgel összhangba hozni? Nagyon egyszerű, semmi köze a kereszténységhez. Akkor nem kellene tisztázni ezeket a dolgokat? És akkor második János Pál pápa, amikor bocsánatot kér a gyarmatosított népektől, ezzel nincs elintézve a dolog. A keresztény világnak alázatosan végig kellett volna gondolni, hogy a főpap, a Szent Atya miért teszi ezt. Sajnos volt miért ilyen kérést vagy bocsánatot kieszközölni. Tehát hadjárat, brutalitás, kegyetlenség, az tulajdonképpen minden háború velejárója. De olyan fajta globalizációs gépezet, ami nagy, hogy úgy mondjam,
különféle bankházakhoz kötődik, hát nem lehet ezt sem sajnos kihagyni. Medici és a Hugger bankházak finanszírozták a gyarmatosító törekvéseket. Aztán más bankházakat már meg sem fogok nevezni. Miért? Nézzük meg egyszer Kolumbusz Kristófról készült filmet. De ma már egy mozi látogató, ez azt hiszem 1492 vagy valami. Hát kik finanszírozzák? Ki jön megmentőként? És ki az az őrült, aki azt hiszi, hogy ingyen adják, majd visszahozod az aranyat? Hogy érthető legyen. Tehát rablógazdálkodás, mohó rabló, kizsigerő gazdálkodás. De ezzel a kérdéssel annyian foglalkoztak, hogy még csak véletlenül sem szeretnék ezen az úton elindulni, csak érzékelni kell, hogy Attila maga korában mit képvisel. Milyen célkitűzésekkel rendelkezett a ránk maradt forrásadatolás alapján. Tehát a nyugat meghódítása. A hódítástól nem kell megrettegni, kérdés az, ha mindig idelünk adunk ki. Hát egy férfi nem tud meghódítani egy nőt. Tehát megint hódítás magyar nyelven, ez egyébként a hód, a hold ügye. Mert amikor fényteli, akkor hatalmas erőkkel serkenni bennünket tettekre. Na de gondoljunk végig, hogy van egy nyelvezetünk, és ha férfinő kapcsolatban pozitívum, de ugyanazt mondják, de magyar nyelven, meghódította azokat az országokat, akkor tudni kell, hogy magyarul mit jelent a hódítás. Nem leigázta, hanem tulajdonképpen maga mellé állította. Mint ahogy Mátyás királyról is nagy híre járt a maga idejében, nem egy alkalommal halálos ellenségeiből, élete végéig szolgáló, kitartó barátokat tudott maga köré gyűjteni. Hát gondoljunk a híret huszita vezérre, Ján Griskára, aki a fekete seregben a legmagasabb, hogy úgy mondja, jó tetteket hajtotta végre. Végig pusztította évtizedeken keresztül a felvidéket. Kezdetben Mátyás királynak is ellensége volt. És Mátyás nem fegyverrel akarta őt legyőzni, hanem hát már bent. Már gyakorlatilag 1000 szállal kötődött a Kárpát-medencéhez, más kérdés az, hogy rákosította, ha mondjuk orvosi nyelvet használunk, de megtalálta a baj, a betegség, a fertőzés ellenszerét. A szeretet és a tisztelet és a barátság. És Griskára hangsúlyozom, aki tényleg elvetemült ellenség volt, a leghűségesebb emberei közé tartozott Mátyás király. Most erre mondja megint elnézést, hogy mindig ilyen példákat hozom, hogy igazából nem az a nagy dolog, hogy azokat szeretjük, akik minket szeretnek. Ez természetes. Aki gyűlöl téged, ez maga egy új parancsolatot adok neked. Hát könnyű szeretni azt, aki szeret. Hát én is szeretem. Na de azt, aki nem szeret. Sőt, gyűlöl. Sőt, mindent elkövet. Na most ez csak nagyon magas szintről lehet, ezt az utat végigjárni. Ahhoz azért kellenek egy népnek az erényei, kell egy tisztállátás, kell egy tiszta szívűség, kell egy jó akarat, kell egy jó hiszeműség. Szóval sok mindennek együtt kell lenni, és még akkor sem mindig sikerül. Hogy értsük, miről van szó, pont a germán hősénekekben van olyan leírás, hogy tulajdonképpen Attilának már a fiait gyilkolják, és még akkor sem képes Attila fegyverrel válaszolni az ilyen arcátlan gyilkosságokra. Nem még mindig megpróbál valamit a szeretet útján. Az nem azt jelenti, hogy sikerülni fog, csak vegyük komolyan. Halakban tetszik, nem tetszik, ez nem csak a kiséves halak egységet jelent, hanem precessziós nagyvilág éven belül is, Vénusz, vagyis Estrangár csillag, hát a szerelemnek a csillaga, a szeretetnek a csillaga, új parancsolatot adok néktek, erőben van. Tehát a halálos veszedelmen sehogy máshogy nem lehet átmenni, mint egy belső szeretet vezérletsége. Ész a halál pillanatában nem segít. Eszem a halálom pillanatáig segít.
halálban már nem. Az én nyugaim hallják az én szómat. De gondoljuk végig, hogy még az álomvilágot tekintik a halál édes testvérének, hogy egy átlag ember az álmok világában, amikor ő alszik, álmodik, valamikor álmára sem emlékszik, milyen maga tehetetlen. Hogy eltűnik az identifikáció? És akkor mi van a halálban? A meglátás nem automatikus. Egyedül a szeretet képes vezérelni. Mert ez képes annak a nagy vonzó erőnek, ami az atyához elvezet, úgymond, hát valamilyen iránt erre szabni. És hogyha valaki mondjuk, de bármilyen tevékenységet végez valaki, hányszor van, hogy ő nem gondolkodik. És nem azért nem elmikusabb cselekvés, lehet érezni, most nem ennek az útja van. Most van egy, vagy egy belsőnk, vagy nem jutunk célba. Na de ez a legkevesebb, tehát számos győzelemmel megerősödve ezt már elmondtam, hogy egyrészt Attila gazdagságának megmutatásával, másrészt nagy lelkűséggel, jótéteményekkel, bőkezőséggel magához kösse azokat is, akik még nem voltak csodálói. Kitűzött egy napot, amelyen nem csak alattvalók jöttek hozzá, hanem hit és biztonság alatt, na ez a lényeg. Olyan történészek, akik nem szimpatizálnak Attilával, elmondják bizánci birodalom, kelet-római birodalom, nyugat-római birodalom, a követek, ha valahonnan, máshonnan mentek követek, egy biztos, soha nem volt biztosítva az életük. Tehát a római birodalom erre nem híresek, minden valódi jogot szolgáltattak, igazságot nem. Klasszikus a megfogalmazás. Akinek több anyagi jogadalma volt, annak volt több joga. És a úgymond követekkel a legcudarabbul bántak el. Attila még akkor is megkegyelmezett a követeknek, bizánci császár követek között, nagyon híres eset, ezt a magyar festészet is nem egyszer megörökítette, Vigilláról van szó, amikor tudnivaló, hogy Attila meggyilkolását tervezték. Most képzeljük el, ott van Vigillás, jön bizánci követként, hozza az aranyakat, hogy lefizesse Attila király testőrségét, minden rá van bizonyítva. Azon nyomban fel kellett volna kötni az első kilógó faágra. És mit csinál Attila király? Tiszteletben tartja a követnek a jogait. És a halálos ellenségét, aki oda azért ment, hogy őt meggyilkolja, visszaengedi Bizáncba. Az más kérdés, hogy viszont bizánci császárt megfenyegeti, ha ezeket nem végzi ki azonnal, hát Bizánc nem fog holnap már megállni. De hogy mit jelent egy ilyen helyzetben? Minden valódi igazi erkölcsi jognak a biztosítása. Kitűzött egy napot, amelyen nem csak alattvalók jöttek hozzá, hanem hit és biztonság alatt más idegenek is, akiknek erre kedvük támad. Ennek az lett a következménye, hogy távoli népek közül sok halandó önként odautazott. Attila jó indulatán felbuzdulva magától jött el hozzá kormánya alatt álló Germánia több fejedelmével együtt, Veronai Detrek, vagyis ez a Detre a szász, megint ki ő, halálos ellenség. Tehát az Attila fiakat majd ő ugrasztja össze. Tehát Csabát és Haladát. Olvasom tovább, ezeket Attila nagy emberséggel és jó indulattal fogadta, és drága ajándékokkal halmozta el. Soha nincs olyan, és lopott holmikkal ajándékozta meg őket. Tehát képzeljük el, hogy ez mit jelent egy békés korszak, és aki hozzá megy, újra elmondom, azoktól nem elvesz dolgokat, hanem szinte már-már önerő fölött mérték. Elemül adományoz és ajándékoz. Most van a képes krónika, végre eljutottunk ide, 1358 Nagy Lajos király számára íródik és mesélődik. Megvetendőnek tartotta, hogy ládában őrizze pénzét. Na most ez az én magamtól érzékeljük. Tehát most mit csinál egy bankházrendszer? Ládában őrzi a pénzt. Tehát megvetendőnek tartotta, hogy
ládában őrizze pénzét. Merészségben mértéket tartott, a harcban leleményes körültekintő volt. Elhatározásában nagy lelkű, fegyvere fényesített, sátra holmia tiszta volt. Tehát keresztény királynak, keresztény krónikás, 900 év elteltével Attila után ezt írja. Gondoljuk végig, hogy ez mit jelent. Csak pozitív. És gondolom észrevettünk valamit, tiszta. Tehát nem steril, vegyipari terméket használva úgymond naponta mosakodni kell. Miért? Mert ha nem tesszük, az tragikus következményekkel jár. Hát nekem, most nem mondom el, kiváló jogtudós. Csúró van szó, Szent Korona kutatás területén is jogi úton érdemeket szerzett. Nem mondom a nevét, mert nem ez a lényeg. De elmondott valamit. Hát ők gyerekkorukban. Egy héten hányszor volt nagy fürdés? Hát tönkre tesszük a pórusokat, a bőrt. És onnantól kezdve büdös az ember. Gondolom tudjuk. Tehát egyszerűen hihetetlen, hogy mértéktelenül idióta vadbarom módjára minden eszélyességet, harmóniát, a természet erőit felrúgva olyan mesterséges világot alakítottunk ki magunknak, hogy percemberekké váltunk. Hát Rózsa Sándornak fogkeféje volt a börtönben. Rózsa Sándort a svéd uralkodó a szegedi csillagbörtönbe megkereste. Csak hogy érthető legyen. A Szerestei László kutatta ki nagyon szépen, hogy ezek a betyárok milyen emberek voltak. Erre mondja, a betyár minden. Hát azért, na, ez a legkevesebb, hogy ezt mondjuk, bőkezűsége és közvetlensége miatt szerették a külső nemzetek, szigorú természete miatt pedig övéi csodálatos képpen tisztelték. Földkerekség végéről is özönlöttek hozzá, a különböző nyelvű nemzetek. Hát egyszer már tegyük fel a kérdést, miért? Miért? És megint idézem a történészeket, a középkori Európa alapjait tetszik, nem tetszik, és ezek az alapok azért Mátyás idejéig egész jól bírták a megpróbáltatásokat. Egy ezer éven keresztül. Hallottunk-e arról a jelenések könyvében, hogy ezer éves királyság? Egyetlen egy történelmileg megfogható ezer éves királyság létezik. Ez melyik? Attilától Mátyásig. Attila, Mátyás király második Attila, és ez tényleg egy ezer éves királyság, de nem tetszik a komásmódok, Szent Istvántól napjainkig. Nem tűnik föl? A Szent Korona van? Királyságot soha senki hiteles jogi úton nem törölt el. Bevezettek egy rendellenes gyakorlatot. Vagy megszoksz, vagy megszoksz. Na most egy biztos nem szökünk meg, de nem is fogjuk megszokni. Tehát bármikor ezért beszélnek jogászok arról, hogy semmi más nem kellene csinálni, mint egy jogfolytonosságot megújítani. Tehát nem új alkotmányt kell kitalálni, hanem a jogfolytonosságot kell 1944-45-48 óta helyreállítani. Hát hiába telt el 33 év, gondolom észrevettük, mi nem ezer évvel vagyunk jogfolytonosak, hanem 50-valahány évvel. A Rákosi korszakkal, a Kádár korszakkal tetszik, nem tetszik. Ó, ez nem így van. Kit értek el, hogy nem így van? Sajnos ez a helyzet. Tényleg így van. Ezért állunk így. Semmilyen nagy távlatot nem képes, még a jó gondolkodású ember sem végig gondolni. Miért? Mert minden a pillanatnyi megélhetés kapujájában van bele szorítva. Ki van mindenki szolgáltatva? Na de, tovább szaladok. Földkerekség végéről is özönlöttek hozzá a különböző nyelvű nemzetek, ezeket tőletelhetően bőkezűségével árasztotta el sátrait, ez legyen a hajlék. Különböző országok módja más-más szokása szerint szokta
elkészíteni. Az egyik oly nevezetes és csodálatos volt, aranylemezekből állította össze, ezt Petszés szerint szétszedhették és ismét összeragadták. Megint különböző országok és népek, nem globalizáció, nem mesterkélt egyenlőség, aminek semmi alapja nincsen, hanem minden nép a saját nemzeti összetevőjét képviselte Attila király állambirodalmába, és nem rombolta le az egyik sárkat a másik előnyére, hanem mintha az egész földi világ emberi értéke köré rendeződött volna. Bőkezűségével árasztotta el őket, amikor hadba indult, most figyeljük, amikor hadba indult, istállója telve volt mindenféle országok déli lóval. A ló, azt gondolom tudjuk, nyilas csillagképnek kellett megfelelője, nyilas csillagképe is jó irányában van a tejút központja. Ez mit jelent? Ez a tejút generatív teremtő erő. Nem véletlenül népek vannak a földkerekségen, hát ha az Istennek tetszett volna, higgyük el, nem lennének fajták, nem lennének népek, nem lennének nemzetek, nem lenne Katica bogár, nem lenne egy virtuális burokban az egész világot le lehetne élni. De nem ilyen világ teremtődött, hanem olyan, ami hihetetlenül sokféle. És nézzük meg az emberi szervezet, hogy mennyire bonyolult. Hány olyan szerv, nem is tudom, hogy ebből a sokat emlegetett pinci-pinci kis fickántozó magból, hogy lesz szem, hogy lesz májunk, hogy lesz szívünk, hogy lesz tüdőnk, hogy lesz agyunk, gondoljuk végig ezeket a dolgokat. Tehát mennyire, hogy úgy mondjam, összetett az élet ahhoz, hogy egy ember megjelenhessen. És aki ezt elpusztítja, az nem az életnek és az embernek a barátja. Tehát mindenféle országok beli lóva. Igen, szerette ezeket, de könnyen el is ajándékozta, ha valakinek ló kellett. Valakinek tejút, teljesség kellett, teremtői erő. Tehát ez saját lóairól van szó. Úgy, hogy magának is alig maradt egy-kettő. Azért képzeljük, ez krónika. Keresztény király számára. Ugye elképzelem, Attila indul a katalmi csatába, bemenzistálva, ó fiú baj. Hol a lova? Hát tegnap hagytam a burgundi hercegnek. Hát ezt most mondom, kérjétek már vissza tőle. Tehát kimeríthetetlen, jupiteri tevékenység. Szakrális király. Nem elvesz, nem elkér, hanem még akkor is ad, ha neki már csak az utolsó, mint a magyar népmesében. Hát miből kell adni az utolsó falatot, ha meg tudom a másikkal osztani? Azzal a kis szürke incirinci kis egérrel. Akkor lesz belőle meserős. Hanem akkor királyfi lesz. Bukott királyfi. Nem is szólnak bukott királyfikról. Onnantól kezdve népmesélni. Aztán a világ négy tája felé őrszemeket jelöl ki. Na mi a média, mi a hírszolgálat? Őrszemeinek első csapata Szikambriától kezdve egymástól oly távolságra, hogy a kiáltást meghalassák, éjjel-nappal őrt át, Német Kölnvárosáig, másikrészt Litvániáig, harmadik a Don, vagyis Etel folyópartjáig, negyedik pedig a dalmáciai Zára városáig állomásodott. Kiáltásukból, jeladásukból megtudhatta a világ négy tája, mit csinál Attila, minő ügyekkel, hadakozásokkal van elfoglalva. Tehát nem hazudik a média, hanem megtudhatta, élő hírforrás. Nem virtuális információ áradatok tömlege. És a négy égtáj ura, most nagyon a mezopotámiai példákat is sikerül megidézni, de az inkáktól kezdve, egy uralkodó hány égtájnak volt az ura középen? Hát ez egy uralkodói rang, tehát egy képes krónikában négy égtáj ura, négy égtáj. Ha mezopotámiai agyoktáblákon Gilgamesh eposzban olvassuk, akkor ez Sumer királyok rangja. Nem Sumer király, hanem minden normális uralkodó, vagy a négy égtáj ura középről, vagy nem király. Hanem egy ilyen kis hivatalnok, aki vagy teszi, vagy nem teszi a dolgát. Aztán jól állunk az időben. Honnan kapjuk, ki alapított
szeretem az augusztus 20-ai műsorokat. Államalapító Szent Királyunk. Most az állam ilyenkor mindig leesik, mert gondolom tudjuk, soha semmilyen középkori forrás Szent Istvánt államalapítónak nem tekintette, nem nevezte, sem magyar, se külföldi. Megint mire megy ki a játék? Hát minél hurtább legyen a magyar múlt. Árpád vezérrel jött be az első magyar, előtte nem volt itt, Attila nem magyar király, és hát addig hordák, törzsek voltak, és akkor idegenek segítségével, idegen, ez a lényeg, mert magától nem, végre Szent István államot alapított. Államnyelvújításbeli szó, de lényeg az, hogy nem államot alapított Szent István, hanem ugyanilyen kicsit primitív, egyszerű módon fogalmazva, államvallássá tette az államban. Hát a kereszténységnek milyen fajtáját, ezt most el lehet tűnődni. És Árpád magyarai melekeresztekkel temetkeztek. Tehát ez az egész Szent István köré csernített történelem hamisítás, ennek végzetes következményei vannak sajnos. Egyszerűen magyar nem tudja, hogy mit keresek Kárpát-medencében, hogy 1000 év óta, 2000 év óta, tegnap előtt óta. Már kikéreckedik, elnézést, hogy itt vagyok. Annyi jó hely van. Hát igen, már el akartam menni. El is fogunk menni, 1/4 órán belül, reményeim szerint. Tehát idézem Zrínyi Miklós költő és hadvezér, csak hogy érzékeljük, hogy ez a három része szakadt ország élete. Előtte Ulán Miklóstól idézte. Meglepő módon Szent István tiszteletnek nem azt az útját, nyomát látjuk, amit ma hirdetnek. Tehát Zrínyi Miklós Mátyás királyról való elmélkedésekben így: Attilának fáradtsága hasznosabbal a maradandó és örökös királyságot csinál az magyarnak. Tehát ki az alapító? És ha nagyon keményen fogalmazom, még Attila sem, de ebben a világhónapban, ami Jézus születésével indult, Attila mutatta meg az utat. Tetszik, nem tetszik. És ugyanakkor pedig a híres epigramma: én vagyok magyarnak legelső királya. Én utolsó világrészül kihozója. Na most Zrínyi Miklós Attiláról szóló verse. Én utolsó világrészül, ez mit jelent? Van egy probléma. Könnyen úgy érhet véget, hogy nem lesz többet. Tehát nincs olyan nép, a védikus hagyományokra gondoljuk. Minden nép hagyománya egy világkatasztrófát, ami az egész globális életet fenyegeti, hova helyezi? Ennek a korszaknak a végére. És 2160 évig tart egy ilyen korszak, 2022-t írunk. Tehát tetszik, nem tetszik, végén vagyunk. És most nagyon beerősödtek a vég meggyorsítását tanúsító tevékenységek. Na most, Ulán Miklós Hungária, biztos maga a jel, az nagyon ősi. Ezzel nagyon sok mindenki foglalkozott, a három ég, vagy a három hullám.
ez Egyiptomtól Mezopotámiáig minden népnek a hagyományában, vagy hasonló ékezetű három piktogram, ez minden nép nyelvezetében ez a hármasság országot jelent. Aztán, hogy ez az ország királyság, vagy milyen típusú, tehát magát az uruságot, országot jelenti. A kettős kereszt pedig rajta, hát nyilvánvaló módon, hogy hát akkor ez egy keresztény ország. Ez is vitathatatlan. De mindenki tudja, hogy a kereszt meg megint az emberi eszméléssel egyidős, hogy úgy mondjam, kép vagy őskép, tehát nem a kereszténység találta fel. Ezért van az, hogy Mezopotámiában, Egyiptomban, indiánoknál, szőtteseken, domborműveken minden tele van keresztábrázolásokkal. És miért van tele? Zöldre váltott a lámpa. Tehát nagyon szépen köszönöm itt a gyors segítséget. Miért van te? Mert a tájékozódás, tehát úgymond a bemérés. Tehát az, hogy tudjam, hogy valaminek hol van a legfontosabb pontja, a középpontja. Tehát kell egy függőleges, kell egy vízszintes, és ez a titokzatos, irracionális találkozási pont, abból sugárzik ki minden. Tehát ha valamit én meg akarok célozni jó értelemben, valamit be akarok mérni, a keresztet nem lehet elkerülni. Tehát Molnár J. József egyik legkedvesebb témája a híres kör keresztje volt. Kör az maga a világ mindenség, benne pedig a kereszt, ennek a mindenségnek a közepe. A kettős kereszt viszont bonyolultabb képlet, és meglepő módon megint túl sok helyen van jelen. De nem tőlünk nyugatra, hanem nagyon ősi évezredes műveltségekbe. És nyilván egy kicsit olyan világ ábrázolás kinézete is el tud lenni a maga ágaival. És hát felfigyeltek valamire, hogy van egy izgalmas tétel. Ez az úgynevezett rovásírás és magyar hangok hangzósításának világában az egyik legtitokzatosabb mással hangzónak a jelölője, a gyéhang. Sokáig nem hittem el személy szerint, hogy vannak olyan népek, de minden nép életében van olyan hang, hogy ő nem tudja kiejteni, más népek meg vidáman kiejti. Tehát olyan, ami mondjuk az arab nyelvekben a torokhangok előjönnek, hát mi hiába köszönjük úgy a torkunkat, olyan torokhangokat, hogy sem tudunk kibocsátani. De az, hogy magyar, még török népek nyelvén sem tudják a gyéhangot sokszor hangzósítani és kimondani. Na így viszont a gyéhanga, ez az egyre vezethető vissza. Az egy pedig a régi magyar nyelve egyház, szent egyház. Hát a templom az Isten háza, ez Isten egyik neve. Na most nem kell nagyon sokáig okoskodnunk, mit jelent ez magyarul, ez a képje címer együttes, Isten országa. És nem is kell túl bonyolítani, de ezt annyian leírták, annyian elmondták, kérdés, hogy miért nem ivódik be. Na de erről már vannak fogalmai. Na de honnan származik? Az ember meg van győződve Szent Istentől. Megmondom őszintén, hogy én is az ilyen meggyőződők közé tartoztam, hogy egyszer csak egy esztergomi érsek. Nem tudom, hogy érezzük-e a súlyát annak, hogy esztergomi érsek. Hogy fogalmaz és mit ír? Evvia Cselebi török történetíró írja, az esztergomi érsek az egész keresztény világ. Tehát ahol van kopt kereszténység, van szíriai kereszténység, van római, az egész keresztény világ harmadik legfontosabb méltósága. Tehát mit jelent egy koronázó érseknek a rangja egy egyetemes kereszténységen belül? Tehát hármas halom kettős keresztel. Ez az a négy folyó, írja Olán Miklós esztergomi érsek, majdani esztergomi érsek, zöld halomból kiemelkedő kettős fehér keresztel Magyarország címerét alkotja. Attila kezétől és az ő nyomdokain járva birtokoljuk címerünket. Pont. Na most erre az ember gondolom érzékeljük. Hát ilyen hagyományt 1500-as évek derekán nem lehet kitalálni, ha nem lenne igaz. Miért? Mert azonnal őt, mint esztergomi érseket a püspökök deresre húznák, és püspöki bottal
hogy úgy mondjam, regulásznál. Teljesen evidens. Tehát az úgynevezett epigramma. Én vagyok magyarnak legelső királya, én utolsó világrészül kihozója, én lehetek tehát magyarnak példája, híréts birodalmát, hogy nyújtsa szabjája. Akkor ki volt Szent István? A magyarok első királya. És itt van egy eszmei kontinuitás. Tehát Szent István a maga idejében, nem Attila ellenében, nem magyar ellenében, csak gondolom érzékeljük az egynyelvű, egyszokású királyi udvar, elnézést, Európa közepén ez nem járja. Ha ti nagyon azok akartok maradni, amilyenek soha nem voltatok, de a tévéből, rádióból ezt a bunkó magyar képet, hogy magyar az egyenlő bunkó, bunkó az egyenlő magyar, tahó, nyers, faragatlan, műveletlen, minden műveltség máshonnan jött, akkor mentetek volna Izlandra. Történetesen. Európa kellős közepe, attól a kellős közepe, hogy minden nép bennünket vesz körbe. Tehát minden európai népnek a magja, magnépe itt van a Kárpát-medencében, nomen est omen, magyar, magar, magerő. Ha nincs magerő, nincs emberiségnek jövője. Szent korona. Honnan jön a magyar szent korona? És akkor megpróbálom a menetidőt tartani. Kiderül, hogy minden korona kutatás jelez valami érdekességet. Szent István korában, Szent Korona már van. Ezt megint mindenki tudja. Hol készül, honnan kapjuk, nagy vita témák vannak. Volt egy kiváló, mikor a magyar Szent Koronát az ötvös mérnök aranyműves csoport megvizsgálta, Pap Gábor saját lakásán készítette fel őket, Csomor Lajos ebből írta a könyveit, ebből a kutatásból. Van egy olyan koronakutató, Ludwig Rezső. Na most Ludwig Rezső még létezett az Ománc nemzetközi alkotó műhelynek a kiadványaiak, megint csak Pap Gábor jóvoltából. Kecskeméten van a világ Ománc művészeinek legrangosabb műhelye. És gondoljuk még, Kínából ide járnak Ománchozni. Nem innen megy Kínába az Ománc művészetet tanulni. Amerikából ide jár megtanulni, Kecskeméten. Aki látta azt az épületet kívülről, hogy elszörnyűködik, hogy nem egy palota. Mai nyelven fogalmaz, egy lerobbant utcára néző, nem is gondolnám, hogy milyen nyilvós munka folytatódik. Ilyenre nincs anyagi támogatás. Ez évről évre maguktól szenvedik ki mindig a soros következő, hogy úgy mondjam, létbentartásra szükséges összegeket. És Ludwig Rezső egyszer csak rádöbbent valamire, mert a 10.-11. századból 19 figurális Ománc kép van a Magyar Szent Koronán, elnézést, stílus is van a világon, tehát be lehetne azonosítani analógiák alapján. 10.-11. század, nézzük meg nyugaton, Bizáncban, Kaukázusban milyen Ománc képek készülnek. Nincs analógia. Volt bátorkodásra megnézni, mert előre nyilván nem. Nézzük meg a 8. századot. Nincs analógia. Nézzük meg a 7., 6., 5. század, és dőlnek az analógiák. Magyarul a magyar Szent Korona Ománc képeinek egyetlen analógia világa, az gyakorlatilag az 5. századból van. Ez kinek a kora? Hát akárhogy nézem, Attila király kora. Csak azért mondom, hogy érzékeljük, hogy amikor ilyennel találkozunk, amit felolvasunk, most, hát az a helyzet, hogy az exakt kutatás az igazolni tudja. Mert azért az, hogy rekesz szalagot, hogy hajtogatnak ki, milyen színeket használnak, tehát azért ennek megvan. Hát egy reneszánsz képet nyilván nem fogunk azonosítani egy kora középkorival. Bárki felismerhet. Vagy egy barokk festményt mondjuk, nem fogunk azonosítani egy reneszánsz korival. Most az Ománc képeknél is ugyanezek a dolgok azért észrevehetők. És így szól a szöveg, Attila Róma falai alatt. Hát ezt már sajnos nem fogjuk vizsgáztatni, tényleg nagyon elment az idő, de kiteremtette meg a keresztény vallás szervezetét Európában. Hát sajnos, vagy nem sajnos, eljutottunk idáig. Elindítja a katalóniai
hadjárat után rá egy évre elindítja az itáliai hadjáratot. Először Ravennába megy, most Aquilát nem tárgyaljuk, mert tényleg idővel nem sikerült úgy gazdálkodni, de bárki utána nézhet. Utána Ravennába találja magát, és nem hadakozik, hanem az Ariánusokért Seke János eljön. És megbeszélnek dolgokat. János, az Ariánusok érseke azt ígéri Attilának, hogyha őt emeli, most gyorsan, kutyafuttában szőjük a szavakat, hogyha őt teszi meg az egyházon belül az első helyre, akkor az egész keleti világot biztosítani fogja Mezopotámiában, Perzsiában számára. A perzsák mielőtt az iszlám hitet felvették, túlnyomó többségük már Ariánus keresztény volt. Na most a kereszténységen belül melyik vallás, vagyis melyik valláshoz, vagy az iszlám, inkább így fogalmazok, és a kereszténység kapcsolatán belül mit lehet találni? Gyorsan segítek, az ariánizmus, vagyis ebből lesz majd az unitárius vallás. Mi a lényege? Jézus Krisztus ember volt. Nem Isten fia, nem Isten ember. Ember, de nagyon magas fokozaton. Szentlélek pedig nincs. Miért? Mert egy Isten van. Hogy lehetne Istennek fia, hogy lehetne szent lelke? Na most az iszlám teológia mit mondta? Ugyanezt. Tehát itt lehetne az átkötő hidat megtalálni. Most nem mondok el történeteket, hogy Damaszkuszban mit tapasztaltunk, mit mondtak ott. Isszá, vagyis Jézus visszatérését várják, azért építik az Omáját mecset udvarában olyan magasra a tornyot. Miért? Mert Isszá a legnagyobb proféta, nem Mohamed. És Isszának Szűz Mária az édesanyja. Az ember meghökken, hogy mi keresztények, ha lehet így fogalmazni, nem is azt mondom, bambák vagyunk, de ha valaki római katolikus, tudja nincs, hogy milyen a görög katolikus. Ha valaki görög katolikus, elképzelése nincs, hogy mi az, hogy református. Ne csodálkozzunk, hogy ilyen világ él. Hát, amikor Írországba vonultak a protestánsok, robbantottak a katolikusok. Vonultak a katolikusok, robbantottak a protestánsok, még a 80-as években is. Emlékezzünk vissza. Szent Bertalan éjszakája, Párizsban, hugenották. Pillanatok alatt több tízezer embert egy éjszak alatt lemészárolnak. Na de nem más vallásnak a hívei. Kívülről nézve az egyik keresztény felekezet, a másikkal így intézte el az eszmecserét. A te tetteid követnek téged sajnos. Tehát ezekre, hogy úgy mondjam, azért ezekkel nagyon szembe kellene nézni. Tehát minden esetre Attilához visszatérve azt mondja, Attila rendben van, de megy tovább Róma felé. És Leó Róma püspöke elé jön. És ezt a jelenetet emlékezzünk vissza, Raffaello Szent és a Vatikánban megfesti. Na most gyors kérdés. Ilyen tett a vatikáni festészet világában. Egy vallás központjában vagyunk. És megmerem kockáztatni, hogy ennek a festménynek, amit Raffaello Santi festett, nyilván volt előzménye. Tehát nem a levegőből festette oda. Attila Róma falai előtt. A festmények még tanúskodnak. Róma, mint a nagy egyház, hogy úgy mondjam, főpapi székhelye, kinek a tettét lehet itt megcsodálni és megköszönni. Hát a Ravenna érseke, kereszténységen belül mi lesz a hegemónia? És Attila azt mondja, hogy várjunk, majd jövök visszafelé. Róma püspökével tárgyal. És tárgyalás közben gyorsan nézzük meg azt a képet, mert a képes kronikában is így jelenik meg, az utolsó előtti kép. Azt látjuk, hát ezeket nem fogjuk most nézni, itt van. És nézzük meg, milyen egyszerű. Tehát Attila fehér lovon ül, felnéz az égbe, és ott egy kardot rántó, lebegő ember vagy angyal, ez külön kérdés, ezt most nem részletezzük, mert itt nagyon sok minden nyugtalanító módon jelenik meg, de az égben lebegő emberrel vagy angyallal
kitart kapcsolatot. Hát valaki a földön áll, nézi Attilát, és nem tehet róla. Hát azért ne felejtsük el, aki ott van a földön, fehér süvegbe, főpapi süvegbe, az maga a római pápa. Na most nézzük meg Raffaello Szenti festményét, ahol nem angyal, nem valami csodálatos lény, hanem a két főapostol tornáztatja a kivont kardját. Hát ki az, aki az égben néz? Egyedül Attila. Még azon a képen is Leó, 1510-es évek elején, csak így nézi Attilát. Erre szokták mondani, ebben a korban ki volt az, aki az égbe látott. Hát bizony egyedül Attila. Mire használja? És az angyal nem kisebb dolgot mond neki. Jézus Krisztus angyala. Na most elnézést, Jézus Krisztus kihez fogja küldeni az angyalát? Egy taoista szerzeteshez, egy iszlám imámhoz, vagy egy buddhista bódhiszatvához, vagy hát történt, bármi lehet példa, de hogy érzékeljünk már végre dolgokat. Hát Jézus Krisztus egyenesen Attilával áll szóba. És mit mond, ne pusztíts el ezt a várost. Miért? Apostolaim csontja nyugszanak benne, és így szól a szöveg egy másik változatban. Az éjszaka első szakaszában aztán ez a lengyel-magyar krónika, varsói krónika, lengyel-magyar, mert Lengyelországból származik, de magyar történelmet is részletesen beszéli el. Na most ez Könyves Kálmán idején íródott. Megint csak Szent István után vagyunk, nagy keresztény európai korszakban. Éjszaka első szakaszában azután, amikor sátrában nyugodott volna látásában, Szent Angyal jelenik meg néki szólván. Az isteni felség Jézus Krisztus parancsolja néked a Szent Városba, Rómába, ahol apostolaim teste nyugszik, kegyetlenséggel benetörj. Őket fenyegetni nem erészel, hanem majd annak idején megcselekszem, hogy egyik utódod magát megalázván. Aki közületek első akar lenni, az legyen mindannyiatok szolgája. Tehát annyi példával lehet alátámasztani ezt a gondolkodásmódot. Hanem majd annak idején megcselekszem, hogy egyik utódod magát megalázván felkeresse Rómát és örökkévaló koronát nyerje. Most mi ez az örökkévaló korona? Nyilvánvalóan módon ez a magyar szent korona. És Thierry Amadé könyvei is itt vannak, francia történész 19. században leírja, magyarok megtérésének Szent István korában igazi oka micsoda? Attila Róma falaival. Attila, magyar első király, Szent István, a magyarok első király, és végezetül a következő kép, Attila király halála. Ezt a képet azért ne hagyjuk ki, ez Papp Gábor a Képes Krónikáról szóló műben részletesen értelmezi. A Képes Krónikában ez az egyetlen olyan kép, amit egész kép felületén valamikor valaki megpróbált eltörölni. És lehet látni, hogy nem akármilyen módszerrel, bár nem nagyon látjuk, de ott már a szövegnek a felső része a kép alatt látható, és ez az elmaszhatolás gyakorlatilag a pergamen lap kellős közepén is túlterjed. Tehát egy dühött indulatot lehet érzékelni. Hogy magyarázza a hivatalos magyarázat, ami nem rossz egyébként, mert tényleg most mivel lehet magyarázni? Így magyarázzák, hoppá, szó szerint, hoppá! Tehát mi ez a nagy magyarázkodás? Hát, mint tudjuk, ez egy szerelmi jelenet. Tehát Attila király életének végén Mikol talvaló nász éjszakát örökítik meg. Attila király mennyegzője. Egyébként ez a kép felirata is, hogy Attila király mennyegző. Megint jön a kedves példatárunk, megkérdezik magától, Jézustól, hogy milyen a mennyek országa. Sok példa van, de van egy ilyen példa is. Mennyek országa olyan, mint a mennyegző. Kérdés, milyen nyelven olyan? Tehát mennyek országa olyan, mint a mennyegző. Mert mi történik a mennyegzőn, most 18 éven felnőjeknek? Ketten vannak, de egyé válnak.
kettőből lesz egy, és ennek a gyümölcse egy új élet. Tehát a mennyek országa tényleg olyan, mint a mennyegző. Na de kit vett feleségül Attila király? Szöveg ezt mondja, hogy a baktriai király lányát, hát Baktria az valahol a mai kelet, tehát Afganisztán, Irán környékén található meg, de ki volt ez a Mikolt? Nem Ildikó, Mikolt. Tehát a germán hagyományban Ildikó, kétségtelen. Magyar hagyományban Mikoltnak nevezik. Tehát térjünk rá a saját forrásvilágra. Isteni szépségű hajadon, ember fölötti szépségű hajadon. Te szándban rágják, hogy ez a hajadon, ez honnan jön? Isteni szépségű, ember fölötti szépségű. Magyarul ez nem hétköznapi nász. Ez szó szerint a mennyekbe vezető út. És nem egy hagyomány elmondja, ilyen egyébként a Zarathustra vallásnak különféle ágazatai, hogy az ember, amikor meghal, egy nőnek, tehát ha úgy élje az életét, egy csodálatos, szépségű ifjú jelenik meg a halál pillanatában, és vezeti át a túlsó partra. Egy férfi esetében pedig emberi szem nem látta gyönyörű hajadon. Na most Szűz Mária jelenéseknél akár öregasszony látja, akár kislány látja, mert érdekes módon általában ez a két státuszban lévő, a még szűz és a visszaszűzesedett öregkorára a már szűz fogja látni. Kell a szüzességnek a tisztasága. Mindenki elmondja, ilyen gyönyörű szép nőt asszony soha az életében nem látott. Na most Attilának a házassága pályája végén isteni szépségű hajadon. Tehát ez magában az égbe vezető út. Megörökítik, és úgy mondják, hogy a festő, aki Nagy Lajos magyar király számára festi 1358-ban, megfestette, majd ide csak. Úristen, ez egy ágyjelenet. Hát mi keresztények vagyunk. Hát most ebből mi lesz? És mit csinál? Hát új lapot, egyszerűen pergamen lapok meg lehet oldani, fűzés nincs, újra lehetne indítani. Senki nem szeret egy teljes oldalt újra írni és festeni. Így adja a királynak. Királyom, nézd, milyen gyönyörű. A szivárvány minden színe elmosódva. Hát ma már ilyet mondani, azért gondolom, tudjuk, hogy ez is érdekes dolog lehet. És kiderül, hogy van egy probléma, a középkor tel is tele van mesztelen emberi testábrázolásával. Sőt, ne jegyünk meg, még ilyen olcsó helyeket is mutatnak, hogy ott mi minden történik. A mai erotikus fantázia nyomába nem tudna lépni. Ugye a középkorban hogy megadták a módját. Ilyen keblek, nem is akarom részletezni. Mindenkinek mindene ott van. De rájött, hogy hát ilyet nem szabad. Tiltják a szabályok. Kitörni. És van egy miniatúra vagy képtípus, ótestamentumi király, Dávid. El kell olvasni a szöveget, Dávid király megöregedett, kicsit elpuhult, eltunyult, ellanyult, összeül a tanács, mit kell csinálni. Hát öreg embernek nem öreget kell adni ebben az esetben, hanem akik felforrósítják, feltüzesítik, és hajadonokat bújtatnak mellé ágyba. És írja a szöveg király krónikát, és Dávid kezdett magához térni. Most egy átlag férfi ember mit mondana? Nem is rossz ez, tulajdonképpen át magunkhoz fogunk térni. Tehát, hogy érthető, minden változatot ismer a középkor. Tehát nem ez a magyarázat, hanem az, hogy itt valami van a képen. Ez egy testamentum. Ez Attila pályafutását bemutató utolsó kép, a képes kronikát, üzenet. Képes krónikát Mohácsi csatavesztés után, vagy Buda eleste után Bécsben őrzik. Tehát Habsburg könyvtárba, kincstárba kerül. És valószínűleg ott történt ez a beavatkozás. És még egy apróság, lehet látni az ágy mögött, emberek állnak. Gondolom, azt látjuk. És képzeljük el életképi jelenet, Mikolt és Attila ölelkeznek egymással, és Attilának eszébe, te, édesem, az udvarispánnak, és mutassuk már meg,
tudom. Akkor mit mond a Mikor? Drágám, hát az udvarispánnak megmutatjuk, akkor a hadvezérnek is, Önelisziusznak is mutassuk meg. Lényeg az, hogy felsorakoznak az ágy mögött. És itt, aki itt van legalul és hátul, ebben a kéztartásban jelenik meg. Tehát lehet látni itt ezen a felvételen, nem látjuk, így tartja a kezét. Na most ki szokta így tartani a kezét? A Magyar Szent Koronán az első pantoklátorképpen Jézus. Mert a hüvelykúj az a Vénuszúj. Estajna a csillag. Minden újnak van egy bolygó. És a tenyér belsejének még plusz kettő, mert 7 bolygóval számolunk. Ez pedig a gyűrűs új aranyúj, ez a napnak az újja. Új parancsolatot adok, új parancsolatot. Tehát a világ világossága szól Justitié, mit mond? Úgy szeressétek egymást, ahogy én szerettelek titeket. Tehát ez a kéztartás egyértelműen jelzi, hogy itt égi szerelmi üzenetről van szó. És akkor kiderült a következő, mondom, látjuk, hogy olyan, mintha egy lepedőt nyújtanának át, lendítenének át az ágyon keresztbe. Na ez a lényeg. Most ez a forma, ez a lepedő forma lehet látni ezen az oldalon, és ott, hát ilyen éles fekete, éles vonal, ez a lepedőnek a széle. Egyik és másik széle, és bizony így tartják. Na most gyors kérdés, honnan ismerős ez a lepedő típus? Mert van ennek analógiája. Hát valakinek a testre nyomata van rajta. És amikor így van, 2003-ban, amikor a Körös Kronika ki lett adva, ezt Papp Gábor részletezi, és egyébként akkor számítógépes felbontásokkal, hát azért nagyon sok mindent lehet már látni. Tényleg lenyomat van ezen a lepedőn. És így felmutatják. Tehát ez Attila király üzenete. Az én üzenetem az, hogy örömmel jelzem, csak negyed órával léptük túl a kitűzött határidőt. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen a kitűnő előadást, és akkor ahogy mondtam az elején is, most akkor lesz egy hét szünetünk, tehát jövő héten nem lesz folytatás, hanem két hét múlva, tehát ez február 3-án csütörtökön a megint Papp Gábor fogad érkezni, és itt is szóba került Attila kincs, a Nagyszent Miklósi kincs különleges üzenete lesz, tehát erősen kötődni fog a mai alkalmunkhoz, tehát így fűződnek egymásra az előadások. Mindenkit szeretettel várunk, a regisztrációk élnek, tehát akik most felírtunk a listáról, mindenkinek fog is majd küldeni az értesítést, a levelet. Hogyha valaki nem tudja, mi ezt kérjük, hogy jelezze, mert akkor érzékeljük, hogy mennyi helyünk van, hogy hogyan állunk. Úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet, az innovatív grupnak a támogatást, a lehetőséget, ez a nagyszerű esemény elindulhatott, és akkor mindenkinek jó pihenést kívánok.